Green Hell Let's Play, ugye? Hát nem tudom, hogy mennyire fog futni, meg hogyan fog futni. Most az következik, hogy megnézzük, hogy futne a játék. Jó, én elindítom itt balra. Gaming screen. Switch to gaming screen. Have Sebi, fun, te you voltál? Piece of shit. Sebi, te voltál az, aki kinyomtad a követést? Nem, Nidra, te nem tudnál írni, hogyha... Na várjatok, mindjárt rájtom be az OBS-t, hogy vegye közben a játéknak az ablakát. Igen, meg is van. Jó, körülbelül egy óra múlva fogunk giveaway-ezni. A Niflheim című játékot fogom kisorsolni, hogyha valaki be szeretne szállni, akkor még megteheti. Bekérem neked újra a skip. Hey, amúgy tényleg? Te mi lenne, hogyha skipet beraknék? Na várjál, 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 most nem látjátok a játékot? Ezt gondoljuk újra szerintem. Jó, igen, így fog kinézni. Oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Rendben, menni fog. Akkor most csapó 2. Elnézést. Elindítom még egyszer a játékot. Tehát, hogy lássunk mindent az elejétől. Tényleg, lehetne egy skip parancs. Bekéritek 15 ezerért, valaki más rákérhet egy skipet 10 ezerért. Na, ez mit szóltok? Ez nem is olyan hülyeség. Green Hell. Egy open world survival játékra készülök. Nem tudom, hogy mi lesz belőle. Lehet, hogy szenvedni fogunk, mint a szar. Szóljatok, hogyha grafikailag nem lesz megfelelő, jó? Mert nem tudom, hogy mire képes jelenleg ez a setup. Emlékszem, hogy amikor a játékot megvettem, akkor még nem volt meg az új videókártyám, és amikor kipróbáltam először streamelni, akkor az úgy nem működött, tehát abszolút lehetetlen volt. Azóta ugye videókártya csere volt, és az új videókártya szerintem... Miért olcsóbb a skip? A rágógumi miatt. Szóval szerintem ez így már bírni kell, hogy bírja, de mindjárt ki fogjuk deríteni. Menjünk bele egy options. Elméletileg van a játéknak egy olyanja, hogy magyar, de közben nem tudom, hogy azt itt kell beállítani, vagy a stream, vagy a Steamben. Hát, magyar. Menj már. És tényleg benne volt. Mennyire hangos a játék? Most ez így a főmenüben nem para szerintem, ugye? Hát már, ez figyelj, tiszta jól be van állítva. Nem tudom, hogy ki állítgatta be, lehet, hogy én voltam még ezer évvel ezelőtt a múltkori stream előtt, de ez így működik. 1920 minősége nagyon magas. Meglátjuk, hogy hogy fog menni. Hogyha szar, akkor majd visszaveszünk belőle, rendben? Egyjátékos mód. Történet. Várj! Most honnan tudjuk, hogy a történet az a New Game-e? A folytatás az biztos, hogy nem az lesz, amit a múltkor megkezdtünk. A túlélés az mi? Hát honnan tudjuk, hogy melyik mi? Várja, álljunk vissza angolra. De nagy fail! Nem tudjuk, hogy melyik az alapjáték. Hát mit kell itt ilyenkor választani? Közben látom, hogy mennek a mennyinen cicák. Jézusom, az utolsó előtti volt a magyar, oké. Okay. Na, single. Story. Vagy survival. Story vagy... Hát de honnan tudjuk? Hát ez egy story survival game. Passz meg! Miért akarnám ketté választani? Atyaisten. És nincsen leírás róla, hogy melyik, melyik. Valaki ismeri ezt a játékot? Szerintetek melyiket kell választanunk? Ez mi? Várj. Hogyha azt mondom, hogy King of the Jungle vagyok, a dzsungel királya, nem látszik. Story? Joker szerint meg ez az. Hát kösz. Oké. Okay. De nem, mind a kettőnél ugyanaz a leírás. Látod, hogy az enemik ellenségesebbek veled szemben. Aha, és az elménknek az épségére is vigyázni kell majd a játékban. Hoppá. Survival experteknek ajánlott. Legyen story survival? Jó ötlet. Hát minden esetre először is visszarakjuk magyarra. Ez sem segített. Én azt hittem, hogy csak a félrefordítás miatt nem tudjuk, hogy melyiket kell kiválasztani. Nem. Frankon nem. Fogalmunk sincs, hogy mit indítsunk, de megpróbálkozunk a story móddal, rendítsek?
Aztán, hogyha kiderül, hogy ez nem az, amire gondoltam, akkor majd... majd átváltunk a másikra. Üdv a dzsungelben! Kiegyensúlyozott túlélési játékélmény az összes játékos számára ajánlott. Józanság be, ellenséges törzsek be, ragadozók be, tápanyagcsökkenés normál. A dzsungel királya. Az ellenfelek ellenségesebbek és a józansági büntetések is súlyosabbak. A túlélési szakértők számára ajánlott. Tápanyag csökkenés meg van növelve. Zöld pokol. Az ellenfelek ellenségesebbek, józansági büntetések is súlyosabbak, a halál után minden előrehaladásod elveszik. Veterán játékosok számára ajánlott. Na mit gondoltok, melyik legyen? Itt én úgy látom, hogy a dzsungel király és a zöld pokol szint közt annyi a különbség, hogy halál után minden progressz elvész, ugye? Tehát, hogy a mentés, vagy várjál? Nem, ez szerintem azt is jelenti egyben, hogy itt nincsen mentés ezek szerint. Én így ezt gondolom. A sztorira vagy kíváncsi? Oké, okay, dzsungel királya. Most az a kérdés, hogy üdv a dzsungelben vagy dzsungel királya. Aki azt mondja, hogy üdv a dzsungelben, tehát hogy normál legyen minden, akkor az nyomjon egy egyest. Hogyha valaki azt gondolja, hogy legyen a dzsungel királya, tehát hogy tápanyag csökkenés az legyen egy kicsit megnövelve, az nyomjon egy kettest. Harcos be van szarva nagyon, ő úgy spammeli az egyes, mint az életem múlna rajta. 3 kettes, 5 darab egyes. 4 kettes, 5 darab egyes. A szavazás 5 másodpercen belül lezárul. 5, 4, 2, 1, oké, ez egyes nyert. Na, üdv a dzsungelben! Ide rakunk egy mentést. Fel akarsz írni egy már meglévő mentést? Igen. Szia DNM, üdvözöllek itt nálunk, jó estét kívánok! Mi a helyzet? Hogy telt a hétvégéd? Nehogy már segítsünk neki? De milyen vagy? Amúgy, nagyon fogunk szívni, csak mondom, srácok. Hát ez... Moki? Moki, mit csinálsz ott lent? Álljunk meg egy másodpercre? Moki, te mit csinálsz ott lent? Jó. Eltűnt, oké. Okay. Láttatok, hogy integetett a kis szaros? Na! Még mindig megy a betöltés, bár nem tudom, hogy hová. Homokórázik a kurzor, amit csak akkor szokott csinálni, amikor leáll a játék. Ja, igen, gh.exe. Exe nem válaszol, zárja be a programot, hogy várjon a választ. Hát én megvárom a választát, ha már ide ültem baszki játszani, én már megvárom, hogy mondjon valamit. Ez igen. Ne felejtsük el, hogy a játék még mindig nincsen teljesen kész állapotában. Rassiel, az 5 hónapos! Szép estét kívánok, szevasz! Köszönöm szépen az 5 hónapodat. Mi a helyzet, hogy vagy ma? Hihenek kicsit munka után, eddig csak csendben figyeltem. Dien, figyelj már! Te vasárnap dolgozol. És úgy tűnik, hogy a játék mégiscsak úgy döntött, hogy válaszol nekünk. Első nap. Szóljatok, hogyha nagyon hangos, jó, és akkor lejjebb veszek a játék hangerejéből. Oké, itt vagyok. Hey, felértem! Minden rendben van? Kérdezi a csaj. Ja, feljöhetsz. Ugye tudod, hogy nálad van az adóvevő, igaz? Tartsam volt tét. Feljöhetsz. Menj csak előre, meg kell valamit keresnem a hátizsákomban. És a tét kell nyomogatnom? Lefogadom, hogy pihenni akarsz? Pontosan mi? Mi? Pontosan mi? A felszerelésnek már a táborban kellene lennie. Majd megtudod, ha eljön az ideje, türelem. Jó, tehát látjuk, hogy létezik az a csaj, ott van előttünk. Nem halúzzuk éppen. Ám legyen, utolérsz, igaz? Ösvény abba a kanyonba vezet. Tudom, oké. Töltött káposzta. Azt a mindenit, hogy csúszik a kurzor. Jézusom. Elengeded, és még olyan, mintha menne egy kicsit tovább. Ez gyönyörűen néz ki, nem azért.
Wow! Skacok! Hát ez nagyon szép ez így. Te mi történne, hogyha leesnék? Jó, nem így kell játszani ezzel a játékkal. Halálod ok a zuhanás. Oké. Okay. Azt hiszem, hogy legközelebb óvatosabbak leszünk az ugrálással, bocsássatok meg. Na, jó. Most megint meg fogjuk beszélni a Chelsea-val, hogy ott hagyott valamit, ugye meg, hogy a kembe kellene lenni mindennek. Ez egy túlélő játék, jó? Most megtanuljuk az alapokat. Mit ne csinálj? Ne ugráljál le, mert akkor egy seg vagy. Például. A Forestben annak idején mondjuk elég sok mindent kitanulhatunk, de ott nem ilyen volt a kezdés, hanem ott egy repülőgép roncs mellett kezdtünk. Emlékszik valaki a Forestre? Azt a mindenütt, de szép grafikája van ennek a játéknak. Ahhoz képest, hogy Early Access, és még nincs befejezve, ez így elég jól néz ki. Csak nagyon furcsának találom így a kamera látószögét, mint hogyha nyúlna, olyan, mintha halszemoptika lenne. Ez lehetséges? Tudok sprintelni? Tudok valamit felvenni? Mindenhol zöld növények. Az normális, hogyha itt nincsen fű. Nézd, egy igazi leguán, vagy mi az anya csája az elnézés. Hát miféle állat van? Tudok itt még másfelé is menni, mert szerintem az ott már a camp. Fel tudok itt mászni például? Lehet olyat, hogy falon mászás. Mászás a falon. Tartsd nyomva a tét. Kikötötted a csónakot? Si. Jake, tudom, hogy ez az adott körülmények között ostobaságnak hangozhat, de azért örülök, hogy visszatértünk ide. Ezek szerint mi már voltunk itt. Nem ismerem a játék sztoriát, tehát nem sokat tudok még egy róla. Igen, átérzem, gyönyörű a hely, mégis. Nem bírom elfeledni, hogy miért is jöttünk ide, tudom. Miért jöttünk ide? De amit lepakoltunk, már indulok is, amint lepakoltunk, Jabahuaka falu. Vegyünk már egy-két banánt. És ha nem beszélnek velünk? Ugyan már ne szaladjunk ennyire előre, rendkívüli tolmás vagy. Ha valaki képes velük kommunikálni, az te vagy. Wow, és itt vissza fog nőni majd a banán. Jó, hogy kéznél van egy antropológus, Dr. Higgins. Ja, örülök én is, hogy itt vagyok és játszatok. Ez a játék sokkal részletesebb, mint a Forest. Nem tudok róla semmit. De nagyon furcsa nekem ez a halszemoptika téma. Van itt egy kis lián. Van több is? Aha, több is van. Eddig ez a dolgok elvétele, ez nagyon forestes. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok minden fog minket emlékeztetni arra a játékra. Egyébként, ez tiszta furcsa, a Forestet tavaly május-júniusban vittük végig, tehát pont egy évvel ezelőtt, ez tiszta furin. De jó jött ki, mondjuk azért, nem tudom, rakhattam volna kicsit sűrűbbre is a survival játékokat. Most kiútolok mindent, és közben megtaláltam ezt a tábort. Olyan, mintha a Field of View az át lenne pakolva egy kicsit úgy, hogy halszemoptikává változtassa a környezetet, nem? Nem tudom, mennyire érzitek zavarónak? Lehet, hogyha csökkentenék, akkor nem tudom megmagyarázni. Az egérnek a mozgása is annyira csúszik. Gyakorlatilag nem viccelek, srácok, egy ilyen mozdulat. Körülbelül 3 mm lehet az egérpadomon. Vegyünk vissza, váltok egy picit. Mondjuk így. Aha, ez most így jobb. Milyen jó ez a kitaláció már, hogy az egéren volt egy olyan gomb, amivel visszavettünk a DPI-ből. Ez így most egészen tetszik. Na jó, most elértem ide a kembe, és akkor mi van? Itt van egy kicsi bot. Mit kell tennem? Ja, beszélgettem a tével. Okay. Rendben, megtaláltam a sátrat. Minden rendben van? Nem éppen 5 csillagos, jó lesz. Hát, jó lesz. The camp looks impressive. Jó van az úgy. Felállítottak nekünk egy sátrat. Soltrál mindig teljesít, első pillantásra úgy tűnik, hogy minden itt van, amire szükségünk van. Tökéletes. A Chelsea lehet, hogy spanyol, vagy nem tudom. Kicsit olyan, mint hogyha...
Ez volt az utolsó hivatalosan, és berendezkedtünk. Ugye tudod, hogy ez mit jelent? Emlékszem az egyességünkre, de te talán esetleg, nekünk át kellene gondolnunk. Nem vagyok benne biztos, hogy jó ötlet volt egyedül meglátogatnod őket. Tudod, hogy muszáj megtennem. Egyedül így lehet őket szóra bírni. Ne aggódj, minden rendben lesz. Jobb, ha szerzel a fát. Mit szólsz egy romantikus vacsorához? Romantikus papkonzerv? Használd a fantáziát. Jó van. Miket találunk itt? Mi? Ezt nem fordították le? Oké. Ennek az a neve, hogy nyílméreg béka. Ne érincs meg. A dél-amerikai törzsek. Élve kapják el ezeket, hogy kivonják belőlük a mérget. Mi? Nem mondod. Mi az, hogy burned children? Ez azt jelenti, hogy megégett gyerekek bőrét, de ezt nem értem, ezt a burned témát itt. Tehát, hogy megégetik valahol a testüket, és utána oda szúrkodják be a mérget kis dózisokban, amíg immunissá nem válnak. Na jó, de hogy jön ide az égés? Azt nem értem. Aha, a kambó rituálét viszik itt végbe, és ezzel teljesen immunissá válnak a méregre valószínűleg. Várj csak, van egy ilyen gomb, hogy elolvas. Ó, mégiscsak lefordították! Igen, gyermekek megégetett bőrébe kisebb adag békamérget juttatnak. És ez frankón. Leghalálosabb kétéltű a bolygón. Hát jó, mit találunk még? A kezemet miért kaptam magam elé? Elolvas. Jabahuakák! Szóval ezt a törzset jöttünk meglátogatni, hogy beszéljünk velük. De vajon mit szeretnénk tőlük megtudni? Miért háborgatjuk ezt a törzset? Az egy normális dolog, hogy háborgatunk egy törzset? Jabahuaka. Abazónia belsejében Jabahuaka körülbelül 80 eltűnt törzse egyike. Modern és kegyetlen világ iránti félelmük miatt többnyire elszigetelve élnek. Vajon szívesen fogadnak bennünket? Miért fogadnának szívesen bennünket? Ők jelentik a kulcsot, és ők az egyetlen nyoma arra, hogy mit is keresünk itt. Értem, szóval valamit szeretnénk megtudni, de még nem árulja el a sztori, hogy mi az, amiért végül is őket keressük. Ez mi itt? Az elveszett törzs. Savonó? Vadászok? 3 éve nem láttuk őket? Aha, az ismeretlenre gyakran félelemmel reagálnak, őrület, de szükségünk van a segítségükre. Az egész tervünk múlik rajta. Az elveszett törzs. Ez az ő földjük. Az ő örökségük. Ahogy már évezredek óta van. Aha, mindenki, aki idejön, tiszteletben kell, hogy tartsa ezt. Jobb, hogyha én fordítom szerintem, mert azzal legalább még egy minimálisat gyakorlok. Drágám, gyújts vizet kérlek. Oké, értettem. Hát akkor most az lesz a lényeg, hogy... Ezt ki tudom nyitni? Ez mi? Felső lombkoronaszint, középső lombkoronaszint, alsó lombkoronaszint, avarszint. Értem. És az alsón laknak... Cica. Cica. A cicák? Jó. Hát... Szerintem menjünk és gyújtsunk tüzet, akármi is lesz. Macsita elvesz. 4. osztályos természetismeret. Körülbelül nekem is az jutott róla eszembe, igen. Vegyünk el liánt. Nincs hely többnek a hátizsákban. Hát gondolom úgy, mint a Forestben, nem lesz más dolgom, csak hogy... Az igen, baszki. Micsoda ninja mozdulatokkal vágom ki. Hát én nem szarozok egy percig se. Hosszú bot. Kinyit. Mi az, hogy kinyit a botot? Lehet bele barkácsolni. Mi mozog? Valami mozgott mögöttem. Ott van egy madárfészek. Dobd el azt a botot? Hogyan dobom le? Kúval. Jó. Most már tudok sprintelni, és van egy macsétám. Azért az nagy dolog. Madártollam is van. Lehet, hogy tudnék ilyen tollas nyílveszőket csinálni? Jó, most hogyha ide hozom ezt. Inkább ide, mert itt fogunk ülni szerintem majd. Akkor ezt, hogyha ledobom, mit tudok veled csinálni még a kinyitásból? Elpusztít? Megerősít? What? Mi? Mi az, hogy elpusztít? Megettem!
Mi az egész botot? Hülye vagy? Mi az, hogy elpusztult? Hát azt hittem, hogy izé, kisebb darabokra tördeljük. Szia, Amon! Hogy vagy ma? Szevasz! Fasz meg, elpusztítottam egy fát! Tehát így vaporizálódott konkrétan. Soha nem is volt ott, soha. Ennyi, elveszett. Az mi? Vedd fel azt a botot. Amon, játszottál már ezzel a gémmel? Bot, felvesz. Oké. Okay. Nézd, kisebb bot, a kicsi bot is van. Tehát akkor most van hosszú bot, kicsi bot. Lényegében pénisz referenciákról beszélgetünk, ugye? Van olyan, hogy kicsi bot, milyen féle bot van még? Biztos van rendes bot, bot. Vastag bot, azaz gerenda. Nem tudom, ide hordom ezeket, de nem vagyok benne biztos, hogy ezt kell nekem csinálni. Macsét a több nem kell. Pedig kettővel egyébként gyorsabban vágnám. Hopp! Kisebb akadás. Ezt el tudom vágni? Kicsi levélkupacot szedtem össze. Milyen szép ez a... Pontosan úgy, ahogy a forestben. Úgy dölt el a fa. De 100%. Ott a rönk. Igen, ezek a vastag botosok. Aki így járt, az örüljön magának. Gyorsan. Vegyük fel azt a maradékot, mindent is. Nem tudom, hogy mit gyűjtök, de mindent felveszek. Hát most amúgy remélem, hogy így ebből lesz majd a tűz, mert én így csinálnám. Mi történt Móki bottal? Szevasz Kevin, üdvözöllek. Köszönjük szépen a kérdésedet. Egy tökéletes, csodálatos vasárnapi nap volt a mai. Takarítással, főzéssel. És Resident Evil 0 végigjátszással. Amon, hát lemaradtál róla. A nagy fináléról, amikor Mókibot elnyomta az utolsó cutscene-t, és sosem tudtuk meg, hogy mi lett a játék vége. Most mit kell csinálnom? Megnyom az I betűt. Ja, nyom meg a C betűt a körmenü megnyitásához, válasz ki a jegyzetfüzetet, majd pedig a tűzkönyvjelzőt. Van egy jegyzetfüzetem? Oké. Okay. Kicsi tűz. Kicsi bot. Bot. A tűz felkeltheti mások figyelmét. Megnyomom, és ide rakom. Ide, pontosan ide, így. Behelyez. A kicsi botomat most behelyezem. Szoktam azért szólni előtte, nehogy valakit meglepetésként érjen. Drágám, nem találok egy vagy két zsákot. Biztosan mindent elhoztál? Ja, mindent, amit a hordárok ott hagytak. Miért? Valami hiányzik? Még nem biztos, de olyan érzés. Én közben elkezdem bepakolni a kis botomat. Igen. És ott parás szükséges. Úgy tűnik minden készen áll. Milyen hozzá neki olyan gyújtót? Emlékszel arra, amikor említettem, hogy hiányzik a felszerelés egy része? Igen, körülbelül 15 másodperccel ezelőtt mondtad. Ne mondd már, hogy nincsen olyan gyújtónk. Nincs tűzünk. Hát de érted, bent vagyunk a dzsungelben, hogy nincsen tűzünk? Egyetlen olyan gyújtó sem, se gyufa. Mindkettőt rendeltünk. Azon a helyzet, haver, hogy a dzsungelben nem szokunk rendelgetni, vágod. Viszünk magunkkal, hogyha oda megyünk. Régi módiasan kell csinálnod. Nem épp jó kezdet az expedíciónkhoz. Jó, hát akkor régi módiasan. Régi módi... Érted, mintha a nagyszüleink még úgy csinálták volna. Régi mód... Ja, minek van ilyen hangja, hallottátok? Azonnal nézzük meg, hogy ez milyen állat. Ja, majd izé, kidobják Amazon. Amazonról kell rendelni az Amazon NAS menti dzsungelekbe. Há. Nézd, ott ment! Ott ment! Mi az Isten vagy te? Mi bassza meg? Mi az, hogy penge szükséges? Hát mi van a kezemben? Most töltem meg vele. Hogy elkaptam már a kis szarost? Fasz, durva ez a természet. De mi az, hogy penge szükség? Hívjátok a pítát. Hát jó, szerintem ezt nem tudom felvenni, mert a penge szükséges. Nyom egy ent a jegyzetfüzet kinyitásához. Válaszd a barkácsot. De nem, leszarom. Nekem itt van egy iguán, amit fel szeretnék venni. Ez mi? Megvizsgál? Ja, így tudom a karjaimat vizsgálgatni? Forgatás. És aha, a lábaimat is meg tudom nézni. De hogy tudom forgatni?
Páncélt elrejt, na nem mint hogyha lenne rajtam. Ó, ez igen. Hát gondolom, hogyha mindenféle bogár, meg kelés, meg ilyen szar lenne a testemen, azt így tudnám ellenőrizni ilyen kullancsokat. Biztos jó sok kullancs él ide bent, oda néz. Hát a vádira még azért kicsit nyomulhattunk volna, de belefér. Én nem akarom itt hagyni, hát ez kaja, hát ezt fogjuk megsütni. Nehogy már babkonzervet tegyünk, amikor ezt is megehetnénk. Hogy lépek ki ebből? Szevasz, betyárkoma, üdvözöllek! Azért kell, hogy a piócákat leszed? Hát pontosan ezt mondtam, igen. Nem tudom felvenni az iguánát, hiába zöld. Hát most... Jaj, lehet, hogy azért, mert még éretlen, nem? Na jó, akkor hagyjuk itt, majd megérik itt, akkor majd, hogyha piros lesz, akkor visszajövünk. Na! Most akkor csiholnom kell tüzet? Tartsam a C gombot, körmenü megnyitásához, válaszd a barkácsolást. Jó. Barkács. Szuper produkció. Tigris 88, téged ismerlek. Hát te vagy a 700. követőnk. Üdvözöllek itt téged a vészkorúsban, nagyon-nagyon szépen köszönöm a követést. Fogd és vidd a tárgyat a barkács asztalra. Mi? Ez a barkács asztal? Hát melyiket? Aha. Hosszú bot eltávolít. Aha, az fájós, haver, olyat ne csinálj soha. mit kell itt csinálnom? Melyik tárgyat vigyem a barkács asztalra? Készíts egy tűzgyújtó eszközt. Álljunk már meg. Várjál, itt van egy tűz. Fészek? Fészket ide rakjuk, jó, oké. Ennyire túlélő ez a játék, hogy nekem kell kitalálnom, hogy hogy csinálják tüzet? A fészekből fogok csiholni. Jézusom, meg ilyen bottal, aha. Botot is rakok bele. Nekem is fel van rakva ez a játék, haverra nem tudjuk tolni, mert meghívom, és őt single módba rakja be. Hát, literálisan 10 perce kezdtem ezt a játékot, úgyhogy ne haragudj, de nem tudom. Nem tudom, hogy miért nem működik nektek. Google fog segíteni. Tűzszerszám. Bot. Vagy deszka. Kicsi bot. Hát kicsi botom az van. Asszem. Ezt szét tudom verni? Aha, szétvágtam és akkor lett belőle a bot. És ha ezt? Akkor lesz belőle kicsi bot. Na ez már tetszik, oké. Akkor ezzel is csináljuk meg? Meg csináljunk ilyet. Akkor lesz nekünk sima botunk is, ugye? Na és akkor most megyünk rá arra, hogy barkács. Neked nem segített, olvastad? Hát akkor sajna. Én sem fogok tudni neked segíteni, ne haragudj Tigris. Szeretnék, de mondom, 10 perce kezdtük ezt a játékot, tehát ötletem sincs még róla. Figyelj, baszki, már ne haragudj, tüzet nem tudok gyújtani, tehát érted? Odakint megcsinálnám, de itt... Csak hogy értsd, hogy mennyire súlyos a helyzet. Parás szükséges. Jó, megnyomom a C gombot, meg a barkácsolást. Rámegyek arra, hogy tűz. Tüzet szeretnék rakni. Van egy madárfészkem, akkor fogok... Nem is kell a madárfészek, nem? Lehet, hogy csak kicsi botok kellenek. Van bot, meg kicsi bot. Ezeket nem tudod kombinálni. Helyezz egy további tárgyat. Tűzszer, szám, barkács. Működik ez. Működik ez. Találnom kell valami szárazat. Hát jó, de... Használ a tűzgyújtó eszközt gyújtóst a tűzsiholáshoz. Hát, de gondolom, hogy a madárfészek elég száraz, nem? Ez nem nagyon jó. Nem, ez nem jó, azt visszarakom. Menjünk vissza a barkácsba? Azt a rohadt... Hogy kell ezt csinálni? Várj, olvassuk el a jegyzetfizetben. Tűzszerszám. Makroelemek. A diók a zsírok legjobb forrásai. Jó, ezt majd később elolvassuk. A tűz felkelteti mások figyelmét. Jó. Kicsi tűz. Rámegyünk. De azt már raktunk le egyet. Akkor vissza az egész. Basz meg, hogy kell ezt csinálni? Nyomj right, igen, jobb egér gombot, válaszd a használhatőséget a tűzgyújtó eszközön. Ja, hogy az inventorin belül lehet ilyeneket nyomni. Figyelj már. Használ! Aha. Húzz egy madárfészket, rostokat, vagy száraz levelek hátizsákból tűzszerszám, oké.
Oké. Értem! Köszönöm szépen, Tigris, a segítséged, de megoldottam. Most így azért szépen lassan magamtól is rájövök. Kész. Mi a jég a tűz? Gábor, passz meg, te sem voltál cserkész. Figyelj, már 10 kilométer egymás mellett nőttünk fel. Te sem voltál cserkész. Ne mondd már. Fogalmam sincs, hogyan magyarázzam el? Jaguárok, mérges pókok és kígyók, és ne feledkezzünk meg a skorpiókról sem, egy átlagos hangya csípése is pokolian fáj. Jól tudom, de mégis, itt az esély, hogy elérjünk valamit, hogy változást hozzunk. Otthon csak annyit tehetünk volna, hogy tehetetlenül várunk, én inkább a vadont kedvelem. Tartsd nyomvatét a válaszhoz? Szeretlek, hiányozni fogsz, igazad van? Hát azt sem tudom, hogy ki ez a csaj. Miért mondanám neki, hogy szeretem? Igazad van. Optimista vagyok. Ha válasz után kutatunk a fenébe is, azt itt fogjuk megtalálni. Ez alkalommal a legapróbb részletekre is figyelnünk kell. Legutóbb bizonyára elsiklottam valami felett. Mit rögsz, Dave? Mi van? Ettől függetlenül egy kicsit aggódok a találkozásod miatt a jabahuakával. Minden rendben lesz, egyedül kell mennem. Már megegyeztünk, hogy ez az egyetlen mód. Különben is téged, mintha nem kedvelnének. Az nem hangzik jól. Nekem nem tűnnek kívülállóknak. Nyilván szöket öltek egy katonai helikopterrel. Nehéz lenne ezt a szemükre vetni. Amióta kiadtad a könyved, a média, a tudósok és az orvosok is folyamatosan zaklatják őket. Az Egészségügyi Világszövetség létrehozott egy orvosi tábort, és valószínűleg kutatásokat végzett, amivel megsértették a törzs tabuit. De majd meggyőzöm őket, muszáj lesz. Jó. És ennyi. Harmadik nap. Szóval írtunk egy könyvet, és hirtelen az egész világ figyelmes lett erre a kis törzsre. Én pedig most visszajöttem ide, ezzel a csajjal, akiről azt tudom, hogy kicsoda, de azt tudom, hogy ő egy nagyon jó tolmács, én meg antropológus vagyok, és szeretnénk felvenni a törzsel a kapcsolatot úgy, hogy a csajszi bemegy egyedül, és remélhetőleg ért a nyelvükön. Ez eddig a sztori, jól dekódoltam? És akkor én meg itt maradtam, és még a csokit cseltem meg. Hát akkor... Ez mi? Ó, ezeket már egyszer elolvastuk. Ezt viszont itt még lehet, hogy nem. Nézd csak! A dohánylevelek azok nagyon jók arra, hogy mérges harapásokat gyógyíts vele. De mit tudnak még vajon gyógyítani? Láttam ezt a növényt az északi oldalán a campnek, miután felmásztam egy sziklára. Aha, elég sok volt belőlük. Az egy jó kezdő hely. Mármint egy jó helyekezés. Ez hangrögzítő indítás. Első rögzítés. Szóval a feleségemmel, na most már kiderült, Miával expedíción vagyunk. Hé, Mia, köszönj! Tényleg a feleségem. Hello. A sátor áll így azonnal, de most miért röhögsz ezzel? Hát tényleg nem tudtuk, hogy ki volt az. Azonnal nekiláthatunk a munkának. Én az új növényfajok rendszerezésre fogok összpontosítani, miatt te pedig elárulod, hogy mit csinálsz? Holnap találkozok a jabahuakával. Aggaszt, tudod? Ez érthető, de felkészültem, vagy nem így gondolod? Úgy hiszem, de mégis veszélyes. Most ez érdekes lesz, vagy... Igen, ne aggódj, jól van. Rendben, szóval egyelőre ennyi ez volt. Mia? Jake Higgins. Jake-nek hívnak minket, oké. Ez mi? A lélek indája. A pszichedelikus anyagok hatása általában több órán át tart. Ez idő alatt a szertartás résztvevőinek spirituális kinyilatkoztatásban lehet részük. Az ajahuaszkát csak egy sámán jelenlétében szabad bevenni, aki emellett útmutatóként is szolgál. Hát, erről már olvastam. Oké. Várjál, el tudom tenni? Nem. Jó. Csokit nem vesszük fel. Lehet, hogy egy beállítás tényleg ez a Field of View. Nézzük meg. Grafikában. Élsimítás. Nem. Látószög. Aha. Vegyünk már egy kicsit vissza, úgy 75-ig. Mi történne, hogyha így játszanánk? Egy kicsit, mint a tisztább lenne, nem? Szerintetek is? Most úgy egyértelműbb ez a... Tehát így nem hajlik lényegében a kép.
Olyan volt, mintha egy ilyen hajlított monitoron keresztül, egy halszemoptikán keresztül néztük volna eddig a világot. Most már azért nem annyira zavaró a szemnek, ez tetszik. Határozottan javult a helyzet, igen. Hát de nem véletlenül szokták ezt a 75 fokot belülni egyébként a legtöbb játéknak, szóval... Futasd át a sátrat! Ó, passz meg, bocsánat! Már hova jöttem el? Itt olyat ugrok? Ez fájt amúgy. Értem, szóval ilyen ugrásokat a dzsungelben nem szabad csinálni. Itt van full damage. Egy macséta sosem jön rosszul. Utassuk át a sátrat, de miért? Ó! Oh! A falunál van. Hívjuk a rádióra, amikor felébredünk. Van valamilyen kis ajándék. Számunkra szeret minket a Lia. És oda néz, az egy óra? Hívjuk fel. Hello. Hello, Mia. Hey, fasz van. Szia, te álomszi szék, végre felébredtél? Merre vagy? Where are you? Hamarosan elérem a falut. Ne feledd, ha totemet látsz, ne menj tovább, azok egyértelmű figyelmeztetések. Aha, ezt akkor tudjuk, hogy ha totem van, akkor nem menjünk oda. Tudom, olvastam a könyved. Azt reméltem, hogy együtt reggelizünk. Csak megleptél, ennyi az egész. Jó éjszakát, Axel, szia! Ismerd el, azt hitted, hogy elfelejtettem a születésnapodat, igaz? Hát nem. Na, felvettem azt az órát. Oda néz! Oké, és az mindent fog az egészségi állapotommal kapcsolatban jelezni, ugye? Pontosan ezt akartam, még napelem is van benne. És egy makroelem vizsgáló, nézd meg, hogy nem hiányzik-e valami. Csupán pár napja vagyunk itt, de a stressz kimeríthet. Aha. Nekem mondod? Nézd meg az órádat, tartsd nyomva az F-et. Aha. Aha, és ezt nyomva kell tartani tényleg. Nem tudok valamit megállapítani róla. Azt látom, hogy ott van valami tekerentyű, az piros nagyon. Egyébként a méz szint, az nagyon jól állapotban van, az full sárga. A méreggel is nagyon jól állunk, meg vízzel is. Jó, működik ez. Keresünk valami táplálót, hát mondjuk egy fehérje szeretet. Ez itt mi? Nem mondod, hogy ilyen figurák lesznek bent. Nézd meg, milyen nagy lőcse van a bal oldalinak. Koponya festésű harcosok. Rejtélyes festett harcosok bukkantak fel tegnap a folyó partján, amikor arrafelé hajóztunk. Kik ők? A barátaink a jabahúak a törzs, mint a félne róluk beszélni. Szóval a jabahúak, ők a barátaink. A piros szerinted HP, de nem biztos? Hát lehet. Na jó, mindegy. Amikor ilyen nagy... tökű, mert szerintem ez egy tök nagy tökű harcosokat látunk, akkor majd odafigyelünk egy kicsit jobban az egészségünkre. Vegyünk fel még több. Ja, boxoljuk le a fehérre szeretet, ilyen kemény vagyok. Hallod, egyedül vagyok a táborban, egyből rendet bontok. Szétverem a berendezést. Kezdem a csokival. Le tudok guggolni valamivel? Aha, ott az semmi. És akkor most kajálnom kellene? Hátizsák? Aha. Itt van három csoki. Meg itt van három, négy, öt, hat, hat banán. Edd meg, kinyit. Evés. Hívd fel Miát. Most megint meg kell mondanunk neki, hogy... Tehát érted, szegény csajod dolgozik, én meg felhívom. Szia, most keltem fel, oké. Szia, most ettem éppen. Tehát mi az Istennek hívogatjuk? Egy szerencsétlenek nem lehet egy kis izét, privát szférát adni? Kipihent vagyok és teli a hasam. Tökéletes. Maradjon is úgy. Szükségünk lesz a csúcs teljesítményű agyadra. Megpróbálom gondját viselni. Megtaláltad már őket? És ahogy számítottam rá, nem akarnak beszélgetni. Úgy viselkednek, mintha itt sem lennék. Ez elég parán hangzik. De még nem kergettek el téged, ez nagyon jó jel. Megkerülök egy győzött, hogy közéjük tartozol. Tiszta víz. Egyetértek, úgy tűnik ez az a jó megoldás. Falu szélén fogok aludni, azt eszek, amit találok. Aha, jó hangzik nagyon. Bátor lány vagy. Köszönöm a bátorítást. Úgy tűnik mostantól csak magamra számíthatok. Nem léphetünk kapcsolatba túl gyakran, amíg a faluban maradok. Hát én is azt mondtam. Ismeretlen gombák, azonnal vegyük el mindent.
Ugyanerre gondoltam, de nem akartam mondani. Komolyan nem akarok elszakadni. Ha bármi rosszul sülne el, itt hagyom a falut. És hívlak az adóvevőn. Egyéb esetben feltételezd azt, hogy minden rendben van, és nincs mit aggódni. Rendben, koncentráljunk egyszerre. Én új növényfajok rögzítésére fogok koncentrálni. Azt hiszem láttam is pár új példányt erre felé. Hol? Merre felé? Nézd meg a parafa táblát. Ja, hogy azt a dohányt kellene megvizsgálni? Igen, ezt már megnéztem. Tábor északi oldalán. Hát gondolom azt, hogy merre van észak, az órám fogja megmondani, ugye? Rohadtul nem. Várjál, görges az egér görgővel. Ó! Aha! Jó, értem. És mit tud még? Megmondja, hogy mennyi az idő. 11. hét, január. 7, 11 jan. Mi? Most... Január 11 este 7? De akkor meg miért mutat 14 órát? Mi az, hogy 7? Ja, hogy hétfő van, január... Bassza meg, oké. Okay. Jó, hát ilyen órán még nem volt. Jó van, na, nézzétek már el. Honnan tudjam, hogy... Oké, okay, nem volt gáz, semmi baj. Megfejtettem az óra titkát. Na most hova menjek? Menjünk északnak. Itt fel lehet mászni, van lián. De a lián csak felveszed, nem mászol fel rajta? Nem. Siet az órád, még vasárnap van, Trudet. Nézd, ott felmászhatnék. Kötél. De ki rakta ide? Mászás. Oké, menni fog. Mi? What? Mi? Valamit nem nyomtam? Nem, ez tuti a tutoriál része. A makro elem vizsgálom mi a tökre jó? Nem lehet azonosítani a gombát? Miha tudom, hogy nem szabad a hívnom téged, de elszakadt egy kötél, és úgy majdnem 10 métert zuhantam. Mi? Hülye vagy? Hát az 4,5 méter maximum. 5 nem volt. Várj, egy kicsit messzebbre megyek, hogy ne halljanak. Szólj vissza, miután átnézted magad. Ja, most tanítják meg ugye, hogy hogyan nézzük meg magunkat. Akkor most lenne az, hogy... Megvizsgál. Aha. Jó, most... ez szarul néz ki. Ez kétségtelenül nem jelent jót. Hívd fel Miát, már megint. Minden rendben van, nem tölt el semmi, csak karcolások és horzsolások, nincs mitől aggódni. A cipók ezek. A zacsi alatt is ellenőrizünk, igen. Lehet, hogy oda már befészkelte magát valamilyen különleges kígyófaj. Vagy az lehet, hogy fölé ment. Válaszolok. Mi volt a kérdés? Ó, passz meg. Valaki kérdezzem akármit Móki Bottól gyorsan létsz, mert nem tudom, hogy mit mondjak. Mao, szépen köszönöm. Mi, várj! Véletlenül megnyomtam. Hosszú, sima, élesebbű sárga virágok között. A Molinéria, nem tudom mi az. Ennyi. Szia Mao, köszönöm szépen a beköszönést és a 100 sírt. Benne kell lennie a jegyzetfizetetben. Hívj, ha elláttad a sérülésedet, értettem, vétel vége. Na, és akkor most bemegyünk a jegyzetfizetbe, ahol le van írva, hogy kötszer. Wait, no! Wait, ho... Vissza! Az előbb már oda volt írva, ugye? Józanság. Itt milyen írások vannak? Hatások, hallucinációk, ismert kezelések. A természet és a... Természetes nyugtató hatása a bíró tárgy elfogyasztása megnöveli a józanságot. De mi? Minek az elfogyasztása? Kényelmes alvás növeli a józanságot. Karcolás, horzsolás hatások csökkenti a kondíciót, kezelés nélkül elfertőződik. Egészségedre harcos. Köszönjük szépen, Mau, minden szuper, éppen most kezdjük ezt a játékot, te hogy vagy? Ismert kezelések. A kötés befedi a sebet, lehetővé teszi a gyógyulását, megvédi a fertőzésektől. Fertőtlenítő anyaggal kombinált kötés felgyorsítja a gyógyulási folyamatot. Aha. Jó, és? Molinéria. Hosszú levelei ideálisak a kötések létrehozásához. Alapvető kötés. Ismeretlen gomba. Üres. Tehát meg kéne ennem a gombát, hogy megtudjam, hogy milyen hatással van. Keressünk ilyen molinériát, jó? Ez az? Szerintem ez az. Le tudok ugolni? Adj egy macsétát.
Itt volt a macsétánk. Én levágom. Szerintem ennek kell a levele. Vagy ez nem fo... De, de működik. Jó, Molinéria levelet vettem fel 3 darabot. Készítsünk 5 szert. Jó. Hátizsák. Meg fogom tanulni, hogy hogy kell. Frankón. Nézd, mennyi kötelem van. Tiszta menci. Kinyit. Barkács. Levélkötés. Oké, csináltunk egyet. Éppen túléljük a napot. Hát nem vagyok benne biztos, hogy túl fogom élni ezt a napot. Így kezdtem, hogy lezuhantam egy sziklafalról. Meg átugrottam azon a szaron, meg leugrottam egy izébe, meg mit tudom én. Jó, akkor most a levélkötés, barkács. Mi, 2 kell ebből? Nem jó, nem jó. Akkor ez barkács. Barkács. Minden barkács. Jó. Ez most kinyit. Halmot elpusztít, nem? Barkács. De nincs olyan, hogy használod? Ne szórakozz már. Nincs olyan, hogy előveszem itt most a kezemet? Nyisd meg a vizsgálatot, a hátizsákot. Húzza. Ja, de. Jól gondoltam, akkor igen. Nyisd meg a vizsgálatot. Nyisd meg a hátizsákot. Á, működik. Jó, vegyük elő a másik kezünket. Levélkötés. Hát haver, ez para. Ez nem egy forest típusú játék, az már tuti. Oké, okay, hív fel Miát. Megint? De most miért zavarjuk, vágod? Ott van egy törzsel, én meg... Tehát nem láttak még modern technológiát, én meg folyamatosan egy ilyen beszélő szaron keresztül kommunikálok vele. Itt vagyok, szépen bepolyáltam. Nagyon hosszú végigjátszás, ezt bocsássatok meg. Ilyen a játék eleje. Jó, nem tudom, mit mondtál. Nem sokkal. Csodás, remélhetőleg gyorsan gyógyul. Én biztos tiszteletben tartanám azt, hogy a feleségem dolgozik. Néhány nap múlva beavatnak. Optimista vagyok. Arra számítok, hogy utána a sajátjukként bánnak majd velem. Akkor talán kérdezhetek tőlük. Az öregek közül páran viszont ellenzik ezt az egészet. Queenie törzsfőnök szerencsére mellettem áll. Azt hiszem, hogy még a csatlakozásom előtt ketté váltak. Micsodák? A törzsfőnök békésen akart közeledni a VHA-hoz, de az öregek közül néhányak ragaszkodtak a harchoz. A jabahuaka gyakorlatilag most 2 csoportra szakadt. Veszélyesnek hangzik, Mia, légy óvatos. Figyeld, milyen sziklaszilárdan tartom azt a macsétát. Az nem leng sehova. Az, haver, fordulsz, akkor, az, akkor is ott marad. 32. nap! Jake, jelentkezz! Szükségem van itt rád, Jake, kérlek, válaszolj! 1 hónap eltelt. Ez igen. Mia, mi történt? Mia, beszélj hozzám! Mia! Hát amennyit hívogattuk ezen a szaron, nem csodálom, hogy izé megtámadták, vagy... Ezt már megnéztem. Erről már megtanultuk, hogy hogy mennek a lombszintek, ugye? Találd meg Miát. Jó. Felvetném a macsétát, vagy... What? Mi folyik itt? Zseniális grafikája van egyébként, nagyon tetszik. Miért futok? Mi a baj? Szia Csaba, jó éjszakát! Mi elől? Hát fogalmam nincs. Zöld pokol. Hát így kezdődik a játék. Rendkívülen lassan indult be, vagy rendkívül ilyen nehézkes volt az irányítása. Innen pedig, hogyha jól sejtem, magamra leszek hagyva, ugye? Ez itt egy loading screen, ami alatt az FPS szintünk egy kicsit lejjebb esett. Hello. Hello. Jake, mi a fene folyik ott?
Gyerünk, beszélj hozzám, Jake! Most megtanította a benszülötteket portugálul? Vagy ki az Istenhez beszélt éppen a csaj? Megjött valami repülő. Meg folyamatosan elájulunk. Mi történik itt? Próbálom értelmezni, hogy mi a franc folyik, de... De nem igazán van meg. Valami elől elfutottam, beleestem a vízbe. Mi az Isten verje meg? Nézd! Micsoda szép nagy levelek, erre biztos, hogy ráugrom. Kődarab. Wow! Na jó. Úgy tűnik, hogy nem sikerült lenyomni a víz alá, ami egy kicsit ciki, egy modern játékhoz képest, de rendben, átestünk a zöld levélen. A víz nagyon szép, igen. Víz nem biztonságos, tartsonva ivás. Kinyit. Kinyithatom a vizet? Mosakodás. A karjaim közben rendben jött. Az milyen állat? Láttátok, ott úszott lent valami azon a crafteljünk botot. Várj. Hátizsák. Na ne csináld. Nem mondod. Még a macsétám is elveszett. Jézusom. Hát. És akkor most mit csinálok? Törjünk le egy ágat, vagy verjük agyon azt a növényt. Várjál, hogyha elvered a fát... Nem, nem, ez nem fog kidőlni. Ehetnénk banánt. A makro elemek azok szerintem így azok, hogy nem tudom... Tényleg így fehérje, meg szénhidrát... fogyasztás. Én erre tudok gondolni. Meg aztán lehet, hogy itt ilyen vitaminokra és egyéb ásványi anyagokra is gondolnunk kell. Nem tudom. Azért olyan szinten részletes már csak nem mentek bele. T. Hello, hall valaki? Balesetet szenvedtem, nem tudom mi történt, kérem segítsenek végre. De itt már bármi lehet az erdőben, nem? Tehát most így megtámadhatnának minden ismeretlen gombák. Azonnal, azonnal vegyük be az összeset. Tehát itt már megtámadhatna akármi is, én meg nekem meg így semmi nincsen. Nem találok egy kis botot a zavarban? Azt a mindenségét. Vissza tudnék menni oda, ahol eddig jár? Bot. Kicsi bot. Jó, egy botunk már van. Kellene még kavics, ugye? Valamiből csak kellene egy fejszét kreftelni. Hát, hogyha fejszét van, akkor mindened van. Egyértelmű. Menjünk már oda le. Azt a rohadt mindenségét. Na jó. A staminánk az rendkívül jól működik. Az addig futok, ameddig akarok. Víz nem biztonságos. Hát láttam azt a nagy izét, Loch Ness-i szörnyet, ami benne úszott, hallom. Azzal nem szórakoznék többen. Hoppá! Kicsi ültetődoboz. Ez egy kavics, te hülye, nem látod? Milyen ültetődoboz? C. Ha megnyomod a C-t, eldobja. Vedd vissza. C. Jó, értem, tehát addig nem olvasol jegyzett vizetet, amíg... Oké. Okay. Ez mi? Tűzszerszám, kötszer, kötél. Szedj le liánokat a fákról. Aha, az nem, nem rossz ötlet például. Szávasz KD, üdvözöllek. Szeres segítséget, jó. Még jó, hogy itt van a chat, nem? Bocsi, de csak nézni tudok. Az nem baj. Az nem baj. Köszönöm szépen, hogyha nézel. Közben próbálok rájönni, hogy... Mit is kellene csinálnom? Dohány. Ellenszérum tulajdonságok. Ismeretlen gomba, hatások üres. Többféle gombám van. Aha, van kis narancs, van kis sárga. Jó. Itt még van valami ebben. Csak kőpenge, kődarab, X2. Azonnal krefteljünk kőpengét. Jó, tehát akkor a hátizsákra rámegyünk. Ezt ki tudom nyitni? Ez itt be van zárva, vagy ki van nyitva éppen? Nem tudom lehúzni a cipzárt. Hello! Ez kavics? Igen. Kődarab 2 kinyit. Barkács. Barkács. Bajot kezdődik, ha ezt már le kell jegyzetelni, nehogy elfelejtsd segítséget kérni. Há, igen, igen, igen. Valami gázon a sráccal. Jó, van egy kőpengénk. Barkács.
Van botom? Bot. És ha a végére teszed, akkor kis láncsa. Ezeket nem tudod kombinálni. Jó. Keres valami mást. De nem baj, mert már van legalább egy kis kőpengém. A nagykövet szétveri a kiskő. Hát... Nem. Jó, kőpengével tudok levágni fát? Ezt a pici fát itt, ezt. Ezt szétvágom. Nézd, működik. Pengék plusz egy, plusz egy, plusz... Milyen pengék? Hoppá, majdnem rám esett. Milyen pengéket találtam? Végre van faanyagunk. Na azért ez már nem mindegy. Meg azt se értem igazából, hogy miért kellett kettő kavics, hogy egy penge legyen. Hogy raktam őket össze? Vagy... Ezt tedd már le. Hosszú bot. Hát akár ezt fel is tehetném magamnak hirtelen. Fogalmam sincs, hogy mit csináljak vele. Na jó, lehetne egy olyat intézni. Nézd meg egy gombat, dobd el. Ismeretlen gombából rengeteget is eszünk. Próbáld a papírt a kő ellen. Köszi. Köszi, igazad van. Bot, kinyit, barkács. Igen. Kavics. Most úgy csinálok, mintha értenék hozzá. Igen, kőpenge. Rakjunk bele még kicsi botot. Nem. Nagy botot. Nem. Valami még hiányzik. Miért nem tudom összepakolni ezt a kettőt? Helyezz egy további tárgyat. Ja, kötelet. Persze, hát valamivel rögzítőanyag is kellene. Jó, lián. Ott van. Mi ez a hang? Mi... Tudok dessélni oldalra? Ismeretlen gomba azonnal felvesz. Órát megnéz. Oké, mehetünk. Készen állok erre a játékra. Miért nem tudom lootolni? Mindent tudok erről a játékról. Lián, tartsd. Ez miért nem jön le? Na azért. Adsz még? Nem. Jó, van három liánunk, amiből kötelet csinálunk. Itt van ez a hosszú bot, amivel kinyithatnám, ugye? Barkács, nem, felvesz. Begyűjt. Mi a különbség a begyűjt és a felvesz közt? Ha rámész arra, hogy begyűjt, akkor... Botot csinál be... Lőle, ez minek a hangja? Vizsgáljuk meg közelebbről, milyen állatok vannak itt. Nem lehet felmászni a sziklára, mert lecsúszol. És amikor nem sík talajon ugrasz, akkor ellököd magad. Ez új. Tehát nem felfelé ugrottunk. Ennél már csak valóságban lenne viccesebb, hogy újra se szorulnék. Szerintem... A két kezemet könnyebben használnám, mint az egér billentyűn keresztül az ő kezét. Én szerintem jobban feltalálnám magam, mint ahogy most összeszenvedem magam. Barkács. Lián. Bot. Kötél. Barkács. Kőcsákány! Na, ez már nem mindegy, azzal már nem lehet szarozni. Akármi jön ellenünk, elpusztít? Nem. Nem, az fog elpusztítani, akármit is, igen. Ne! Ne dobd le! Te hülye! Jézusom! Azt a picsa elejtettem, gyerekek. Hát még jól kiálltam a szakadék szélére, nem? Jó. Jó, azért sokkal jobb lesz így kölcsákánnyal nyomulni. Például, hogy csinálhatnék ilyen... botokat. Sokat. Működik ez. Tedd már le, azt... Kicsi bot kellene. Azt tudnék csinálni nagy botból? Begyűjt. Aha, kicsi botot kettőt csinál bele, nézd meg. Ez a begyűjtés, ez sokkal jobb ez a kombináció, mint amit eddig használtam. Jó, rengeteg kicsi botunk van most már. Begyűjtjük a hosszú botot is. Egy egész bot kollekcióm van most már a táskámban. Na, megy le a nap. Az nem funny. Nem lehetne, hogy csinálok valahova egy sátrat, vagy valamit. És mit fogok enni? Meg eleve. Van annyi gombám. Nézd, itt vannak ilyen növények. Jaj, de szépek. Hát... Nem tudom, ez most működik? Célzás? Blokkolás? Blokkolni is tudok, mint a Forestben. Anyát, hogy eldobta. Hallom, hogy itt vagy. Hallom, hogy itt van valami. Nézd, lehet, hogy le tudnám dobni a madarat a kőcsákánnyal. De aztán úszhatnék be a vízbe. Az mi? Nagy kő, nem kell. Itt, ez a hely, ez megfelelőnek tűnik nekem, hogyha...
ha ide építenék egy házat, akkor lehet, hogyha nagy baj lenne, akkor beugorhatnék a vízbe, ugye? És akkor... Hogy másznék ki? Várjál? Aha, körbe kéne menni all the way. Hát vészhelyzet esetére leugorhatnék. Nem tudom, hogy mennyire lenne érdemes. Ezek a növények, ezek nagyon szépek így, csak milyen kár, hogy nem tudunk vele mit csinálni, nem? Kosz. Új bejegyzés, kosz. Értem, szóval, hogyha koszos vagyok, az nem túl jó. Figyelj, szétverem ezt a növényt. Kicsi levélkupacot kaptam. Nagyon-nagyon sokat kellett ütögetni. A természet rohadt kemény. Vagy csak én vagyok gyenge. Nem tudom. Ez a csákány, hallod, kifáradtam. A csávó elfáradt. Abban, hogy veri a növényt. Na most ne haragudjatok meg, milyen lehet, amikor izé, mást ver. Kicsi levélkupac X3. Ez mi? Mi? Tönkre ment! Azt a... És most mit fogok csinálni? Hol találok még kis köveket? Hát rám fog esteledni, haver. Itt van egy nagykő. A nagykőt ki lehet nyitni? Q ledob. Kinyit. Begyűjt. Kődarab. Jó, kődarabból van. Csináljunk. Liám van. Bot van. Akkor megint tudok csinálni olyat. Kötél. Barkács. Igen, meg bot is mehet rá, meg mehet rá a pengés. Kődarab. Barkács. Tévedés. Vissza. Pakold vissza. Azt is. Ne, jó, mindegy, akkor dob le, leszarom. Kődarab. Ideje a mai alvadásnak, holnapot is túléljem. Krisza. Hát hajrá, sok sikert neked a holnaphoz, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Jó éjszakát. Erre szólja magát, aztán úgy kell edzeni a növény verősz kiért, egész éjszaka veri. Az igen. Hát remélem, hogy nem úgy lesz. De igyekszem. Ezt tegyük fel, jó? Minden rendben, minden a helyén. Barkács. Bot. Merre volt a penge? Anyád, valaminek nagyon durva hangja van. Igen, igen, és ott van. És ott van. Nagyon helyes. A kézben a fegyver most már. Hát úgy nézek itt körbe, hogy kicsit el vagyok azért anyátlanod. Mi a fasz? Mi ez most, egy madár volt? Vagy valami rágcsáló? Hallottátok, hogy izé, nyűszögött? Mi az Isten ez? Hogy rongyolt a kis szaros? Hallak ám! Mi az Isten vagy te? Ez egy bogár? Ez mi? Mik ezek a hangok? Nincs nálam egy zseblámpa? Hát nem látom. Ott megy! Nézd, ott megy! Mi vagy te? 3 éves tatú! Rábasztál, mert nekem csak 1 éven van, de az fekete. Pusztítás szükséges. Nem tudom felvenni. Hát ez egy lehetetlen ellenfélnek bizonyul. Gyerekek! Mi? És ez mi volt ez? Ez a tatu hangja? Hát rám fog esteledni, amíg szétverem. Jézusom, most már nem hagyhatom itt, már összetörtem, biztos. Hát tönkre fog menni már megint a csákányom. Értem, hogy penge kell, de... Most csináltam egy kőpengét, az nem jó. Fuck. Most hagyjam itt, ez a vacsorám. Hát tényleg ez lenne a normális, nem? Felkapnád, hozzávernéd van... Basszus, nagyon sötét van. Várjál! Na jó, 3 éves tatú tőled, most elbúcsúzom egy kicsit. Várjál, ne, de van kődarab, csináljunk egy pengét. Figyellek közben. Oké, kődarab, barkács. Oké, van egy kőpengénk. Nagyon jó. A pengét ráhúzom az állatra. Ne, ne, védj vissza, nem így kell. Felszerel. Ti is hallottátok? Remélem, most jönnek a cicák? Nézd! Ez most nem tudom, mi történt, de... Oh. Állatnyúzás plusz egy. 3 öves tatuhús nyers 1. Jó. Na, ez fasza.
Mi ez a hang? A kicsi botok nem adnak ilyen hangot. Legalábbis az enyém nem szokott. Nem kéne tüzet gyújtani? Vagy azzal magunkra hívnánk a figyelmet? Vagy... Megöllek? Mi az Isten volt az? Hol van a csákányom? Vedd fel! Hülye vagy, te tele van az erdő izével, minden szarral, minden meg akar enni. Az ott meg sziszeg, na arra nem megyek. Keresünk egy magaslati pontot, jó? Ahonnan, az mi volt? Ismeretlen gyümölcsök, azonnal mindent megkajáljuk, jó van, helyes. Keresünk egy olyan helyet, ami rálát mindenre, viszonylag biztonságos, egy oldalról zárt, vagy kettőről. Jó, így az frankó, hogy ide felmásztam és meg tudok figyelni mindent. Hogy állunk egyébként így karügyileg? Ez kicsit szomjasak vagyunk, meg némileg a méreg hatása is elkezd múlni már. Péntek van, december 16-a. Egy hét múlva karácsony. Jó. Jó, ez tetszik. Menjünk éjszaknak. Van térképem? Nincs nálunk egy olyan, hogy térkép. Kezdek éjes lenni, 22:34 van. Mit szólnátok hozzá, hogyha tartanánk egy vacsora szünetet, és utána nyomnánk ezt a gémet tovább legalább éjfélig. Kellene építenünk egy... Oda nézd, milyen állat vagy! Most megdög lesz! De hogy rongyol tényleg? Pillangó! Nézd! Mi? Foszforeszkáló gombák! Azt a mindenit mennyi minden van ebben a gémben. Na, pillangó. Most jönnek éjszaka inni? Víz, koszos, ivás, nem. Szevasz, Ghost. Üdvözöllek, szia, Willy. Üdvözlök mindenkit, aki itt van. Hát most elindultam ide. Mekkora állat az? Lassan. Lassan közelítünk hátulról. Én vagyok a vadászat nagymestere. Ami előlem elfut, azt amúgy se lehet megállítani. Piúca, józanság mínusz 3. Mi? Mi volt? Mi az, hogy ketté vált? Mi az, hogy ketté vált? Szevasz, Artik, üdvözöllek! Na jó, fussatok ti... Oké, nézzük meg a karjainkat, szerintem baj van. Megvizsgál. Ó, hülye vagy, te... Fúj! Te menjetek már innen, piócák eszik a karomat. Kijött már? A másik karomon is van. Ne röfögjél ide az oldalamba, hát éppen szedem a piócákat le a testemről. Jó van. Oké. Te rád megyek, de most megfurcansz! Hogy lehet ilyen gyorsan futni? Mi lenne, ha csinálnék inkább a gombákat elegeljük? Mi lenne, ha csinálnék... egy íjat? Kell hozzá bot, meg lián. Ugye? Banisteriopsis inda. Ezt elvehetjük. Ez például egy sokkal jobb fajta inda, mint ami nálunk van. Ez már a level 2 verzió, ugye? Lián van, ismeretlen gombák. Mindenből bezabálok ma este, az biztos. Ha egyszer tüzet rakok, Brazil Dio egész. Hú, ez valami nagyon, nagyon durva cucc lehet. Jó, Brazil Diót én meg nem enném, haver. De azért elvisszük. Hát, ha nem tudom, összeverjük a tatu fejét vele. Na, elnézést, elnézést. Nem bántjuk az állatokat. Kicsi bot. Nem kell. Nagy bot sem kell. Te figyelj már. Azt mondták, hogyha meglátjuk a totemeket, forduljunk vissza, ugye? Mao Inas. Az egy jó kemény név. Hallod, Mao, itt van az inasod. Üdvözlünk téged a vészkórusban. Köszönöm szépen a követést. Ne felejtsd el a jelmondatunkat, hogyha nagy szarba kerülnél, csak énekel hangosan. Jó. Azt mondták, hogyha meglátjuk a totemet, vizsgáld meg a törzsi falut, jó? Megégett hátizsák, elkinyit. Térkép. Wow, ez egy térkép. Oké, és itt vagyok? Lambda 2, nem is ismerős. Az mondjuk jó menő, hogy megtaláltam ezt. Ez mi? Ilyen rituálék vannak benne. Aha. Hát ez elég erősen TLDR-nek néz ki eddig. Vallási szertartása és gyógyító ünnepségei nem létezhetnek az ayahuasca nevű halucinogén sör nélkül, amelyet
Quechua néven, nélek indáját jelenti. Nem tudom, hogy ejtik, de így fogom ejteni. Konkrétan indából, pontosabban a Banister Stereopsis kápiból készül, amely harmint és harmalin tartalmaz. Ezek az anyagok már önmagukban halucinogén tulajdonságokkal rendelkeznek, de az ayahuasca teljes erejének elérése érdekében további összetevőket adnak hozzá egy másik indát, a Diplopteris cabrerant, szintúgy magas pszichedelikus tartalommal. A Psychotria viridis cserje leveleit és számos más Dél-Amerikára jellemző fajt. Nincs egy konkrét meghatározott recept, ezért az arányokat és a felhasznált összetevőket mindegyik sámán egyedileg dönti el. Ugyanezen okból a keverék hatása drasztikusan változhat. A részletek ellenére a főzet alapját mindig a Banisteriopsis. Ezt most egyszerre olvasom, és akkor megtanulom. Banisteriopsis. Így csináltam az egyetemen is. Banisteriopsis. Kész. Kápi. Banisteriopsis. Kápi inda jelenti. Először meg kell azt tanítani, nem, tisztítani, mokibotot kéne megtanítani, és lágyítani fakalapácsokkal, de wait, hát eddig nekem csak kőkalapácsom volt. Hogyan tudok fakalapácsot csinálni? Még végül csak vékony rostok maradnak belőle. Az így szerzett növényi anyagot ezután egy kis vízzel teli üsbe öntik és tűzön felforralják. Időközben különálló edényekbe más alapanyagokból is készítenek elő főzeteket. Következő lépésként az összes főzetet egyetlen edénybe helyezik és újra felforralják, míg nem a víz nagy része el nem párolog. Jó. Hányás és hasmenés szintén fontos elemei a szertartásnak. Jó. Sámán szintén transzba hozhatja a rituáli résztvevőit, lehetővé teszi számukra, hogy kapcsolatba lépjenek őseik mágikus lények szellemével. Jó. Egyesek így jutnak hozzá múltbéli énük emlékeihez. Na figyeljetek, most tartunk egy szünetet. Ez igencsak durván hangzik, szóval itt mindenféle meredek narkotikummal szeretnének kísérletezni ezek az emberek, akik itt élnek bent. Vagy már teszik is ezt több ezer éve, nem tudjuk pontosan, gondolom, hogy így van. De minden kiderül a szünet után. Be right back screen. Be right back screen. Köszönöm. Switch to be right back screen. Nagyon rendi robot vagy, Móki. Most lesz az, amikor berakom azokat a számokat, amiket bekértetek. Artik, hogy vagy ma este? Mesélj. És utána kisorsoljuk a Niflheim című játékot. Hogyha valaki esetleg szeretne még beszállni, az hirtelen tegye meg, mert még megy a nyereményjáték. Gaming screen. Have fun, you piece of shit. Na, tehát folytassuk a játékot, jó? A részletek ellenére a főzet alapját mindig a Banestiro... Igen, ezt már olvastam. Sámán is transzba esik, meg az egész rituáli résztvevők, mindenki... elősegíti az emberi testet megszabadulni számos veszélyes parazitától. 30-30 gyakorlatilag halálos ezen élősködők ellen. Elsősorban vallási szertartásként tekintenek az ayahuaszkára, érdemes megfontolni annak gyógyászati alkalmazását. Nyugati orvostudomány csak a közelmúltban kezdte el megbecsülni az ayahuaszkát, mármint ugye annak értékét. Az első tanulmányok kimutatták, hogy jelentősen segített a kezelésre ellenálló depresszióban, szorongásban, traumában szenvedő betegeken. Főzett emlékezetre gyakorolt hatása valóban legyőző. A posztraumás stressz szindrómában PTSD szenvedő áldozatok gyakran tapasztalják amnézia tüneteit, ahogy a traumás emlékeket a tudatalattiukba szorítják. Ez egy kurva nehéz szó. És nem képesek azokra visszaemlékezni. Ayahuaszkát használók nem csak arról számoltak be, hogy visszanyerték az elfelejtett emlékeket, hanem félelmük és pánikrohamaik is megszűntek. Ez valószínűleg annak a ténynek köszönhető, hogy az ayahuaszka aktiválja az agy azon területeit, amelyek a memóriáért és az érzelmi reakciókért felelősek. Fokozza az agy neuroplaszticitását, neurogenezis folyamatát, valamint a dopaminerg neurotranszmissziót okoz. A folyamatok cserébe viszont az emlékek helyreállításához és a memória megszilárdulásához vezetnek. Ezeken kívül sérülés esetén átprogramozzák az érzelmi reakciót, enyhítik a félelmet. Maga a memória épp, de a hozzá kapcsolódó negatív élelmek, érzelmek megszüntetésre kerülnek. Az igaz, hogy a jabahuaka tagjait, akik ayahuaszkát használnak, jó hangulat, nyugodtság és stabilitás jellemzi, és a társadalmi kapcsolatok terén is jobbak, emellett kiváló memóriával és koncentrációval is rendelkeznek. Jó. Ez most egy narkóreklám volt, egy rohadt hosszú narkóreklám. Oké. Találtunk egy térképet, amit tudunk használni. Ezeket nem vettem fel? Az tök jó, hogy itt nem esik ránk az eső, az tök pozitív, de... Ide vajon rakhatok tüzet? Tudok ide tüzet csiholni? Nincsen nálunk semmi száraz, ugye? Tehát nem igazán tudnánk tüzet csiholni, mert mire csiholjam azt? Wait, szertartási tál, kicsi tűz,
Kicsi tűz kell bele? Hát rakjunk bele egyet. Barkács. Tűz. Nem. Jegyzetfüzet. Tűz. Kicsi tűz. Kőgyűrű. Nagy kőből 4 kő darab. Oké. Okay. Kicsi tűz kell bele. Alágyújtunk. Belehelyezek mindent, amit bele akarok helyezni. Oké. Okay. Használj eszköz. Kicsi tűz létrehozva. C. Jegyzetfüzet. Egyre jobban megy ez a játék. Zseri vagyok, komolyan. Mi történt? Hol van Mia? Egy indián faluból hívott. Mitől félt? Miről menekültem? Tények. Ma van az expedíció 33. napja. A jegyzetfüzetem tiszta víz. Nincsenek készleteim. Mia nem válaszol. Ezen a falu hova tűnt mindenki? Semmi nyom a Miának vagy az őslakosoknak. Megégett hátizsák, könyv, feljegyzések és egy térkép. Ki ír lehet? Itt jelöltem meg a koordinátákat. Feljegyzésekből. Segít az amnéziában szenvedő betegeken az ajavoszka, a sámán felügyelete mellett használható basszus biztonságos az egyáltalán. Csináltam én már ilyet? Létezik más mód? Első lépés, gyújts tüzet egy szertartási üst alatt. Gyűjts összetevőket és helyezd bele. Banisteriopsis capi. A dzsungel legvastagabb fáin. Jaj, de hát nekem van ilyenem. De jó. A pszichotria viridis is bele kell rakni. Ez valami zöldlevelű pszichotróp növény. Levelek és vörös gyümölcs a cserjékből. Forrad, felfogyasz egy szertartási tából. Értem. Ez jó, hogy akkor most ezt itt elkezdtük, mert szinte biztos vagyok benne, hogy narkóznom kell. Ez nem az a... Jó, elkezdtünk fáradni, mert nagyon-nagyon rohadt fáradtak vagyunk. Hogyha kimerülünk végleg, akkor mi történik? Elalszunk ott, ahol vagyunk? De hát akkor viszont, tehát arra már nem lesz esélyem, hogy csináljak egy kunyhót, nem? Tehát, hogy itt kellene aludnom valahol. Banánlevél. Csontkés. Pihennem kell, mondja a srác, de... Hát nem tudom. Nincs olyan, hogy alvás. Tehát itt most így, ahogy vagyok, fogom magam és alszom. Térkép. Alvás. Ezt megoldottam, úgy tűnik. Nagyon érdekesnek tűnt Steamen, amikor még nem jött ki, aztán úgy elfejtettem, mint a fene. Grundár, pedig ez egy egész jó játék. Szevasztok, Súriék, szia mindenki! Mi a helyzet veletek, hogy vagytok? Köszönöm szépen a hostot! Üdvözlök mindenkit, aki Súriéktől jött. Oda nézz, egy igazi béka! Azt a rohadt! Egy nyílméreg béka volt! Elveszem a testét. Wow! És akkor itt ezen a helyen vajon érdemes lehet tábort vernem? Szedjünk szét néhány ilyen fát, mert szerintem érdemes lehetne most egy kicsit faanyagot gyűjteni. Hát ez végigdőlt a táboron. Ezt begyűjtjük. Lett egy csomó botunk meg deszkánk. Azt is begyűjtöm. Így is van. A deszka most nem kell. A botból csináljunk kis botot. Ezek nem pici békák IRL? Micsodák? Pukisztam, nem? Lehet, hogy azt hallottad? Csak vicceltem. Kicsi bot egyből megy. Maxon vagyunk kicsi botból. Botot begyűjthetem? Nem, mindenből maxon vagyunk, jó? Hát nem tudom, mennyire megfelelő pozíció ez az elhagyott tábor. Nem tudom, hogy miért hagyták el. Lehet, hogy jött valami állat, aztán elüldözte őket? Van valami piros növény, ugye? Azt bele kellene tenni a tálba. Kicsi tűz kellene alá. Szerintem jobban tenném, hogyha egy fészket keresnék, nem? De hogy mászom fel a fákra? Az mi? Ismeretlen gomba, azonnal begyűjtöd. Keresünk fészket, jó? Mert száraz anyag kell, hogy alá tudjak gyújtani. Na. Hát... Szomjas vagyok. De akkor forralnom kellene vizet. De hogyan forraljak vizet, hogyha nem... Találtam még tűz alapanyagot? Vagy bármiből lehetne tüzet csiholni? Jegyzet, füzet, új bejegyzés. Ez mi az Isten? Oké. Okay. Jegyzet, füzet. Fütyül a szél. Van valami a szikla mögött? Az lehet. Őslakosok hagyott nyomok.
nyomai, nem használnak ABC-t, csak egyszerű rajzokat. Mi a segíthetne nekem lefordítani? Jó, hát úgy tűnik, hogy mindenféleképpen narkoznom kell. Kicsi menedék helyet kellene csinálnom. Fussunk vissza. Lesz egy kicsi menedékeink. Mi ez a sárga? De jól elintéztem ezt most ide magamnak, hogy ne lássak semmit, ugye? Szerintem visszamegyünk a táborhoz. Bár tulajdonképpen egy új tábort is csinálhatnék. Oda fel! Na az lenne a menő. Oda felrakni. De oda fel lehet mászni? Induljunk el vissza. Rendesen. Itt volt valami mögöttem, valami nagyon méheknek hangoztak. Pióca van rajtam, a józanságomat veszi le. Ez a tábor, egy kicsit elfáradtunk, semmi baj. Na jó, hát akkor egy ilyen nagyobb menedék alá akarom beszúrni az én kisebb menedékemet, az megoldható? Nem. Itt mászkálnak mindenféle állatok. És hogyha ide raknám, ez így jó lenne. Szia DML23, üdvözöllek. A rönköket már is helyezzük befelé. Szerintem kidöntünk egy fát innen valahonnan. Ez vajon ad rönköt? Hát azt lehet, hogy nem fog. Ez? Jaj, de tönkre ment! Szerezzünk kavicsot. Azt a mindenit milyen hamar tönkre mennek ezek. Ismeretlen dió, azonnal edd meg. Már régóta nem kajáltunk, az is igaz. Kavicsot kéne gyűjteni, de hát hol az istenbe talál az ember kavicsot? Itt csak sár van. Innom is kellene, mert különben megfulladok. Vagy mi? Hát de itt nincsen kavics sehol. Lehet, hogy egy nagyobb követ kellene találnom? Na jó, keresünk nagyobb követ. Itt vannak a tapírok, vagy jó isten tudja, hogy milyen állat ez. Meg ne támadj, mert megőrülök. Ja, a piócákat meg le kéne szedni a testemről, nem? Aha, lábam van. Ott vannak a rohadékok. Másik láb. Egy sincs, ugye? Jó, nincs. Milyen para hangotok van, miféle állatok vagytok ti? Aha. De hogy a patakban sincsen kavics, azt már nem hiszem el. Koszos víz. Én nem iszok koszos vizet. Mi vagyok én? Nem vagyok állat. Ezek kavicsok? Az egy kő. Ah! Rákok. Most bánt? Na jó, ne piszkáljuk a rákokat egyelőre. De majd meg fogom főzni azt is, a 100%. Hallod, Frankon, baktatok a dzsungelben, kavicsot keresve. Nézd, ott át lehet menni. Miféle állat az? Ja, azok, ezek a tapírok. Vagy kisebb fajta orrszarvúk, még ez is lehet. Igen, valószínűleg orrszarvúk. Ismeretlen gyümölcs, edd meg minden. Állati ürülék, azt is magamhoz vettem. Kis bot, az amúgy is volt nálam. Nem igazán látok itt kavicsot, még mindig. Megszomjaztam, tudom haver. Mit csináljak veled? Amíg nincsen tűz, amíg nem találsz valami fészket vagy kavicsot, addig nem is lesz. Egy-egy gombát? Begombáztatnánk durván például. Na, mondjuk a gombának a nagy része víz. Na, fel lehet itt mászni? Ott egy kavics, nézd, mász fel azonnal. Hál' Istennek kődarab. Kell, hogy még legyen itt kődarab. Jó, kettő, meg azt is, azt harvesztáld be? Begyűjtjük. Hát, hogyha egy centi a nyílméregbék, akkor nem igazán. De igen, attól olyan mérges, mert olyan kicsi. Minden kavicsot be akarok gyűjteni. Az összeset is. Végre sikerült egy igazi kőlelőhelyet találni. Na, 16 darab kavicssal többé nem lehet probléma, hogy gyártsunk magunknak barkács. Nézd, mennyi kajánk van. Jó, ebből mindjárt zabálni fogunk. Hogy gyártsunk magunknak kőcsákányokat. Mert a... megint a barkács. Azt mondja, hogy csontkésünk van, ez egy nagyon jó találmány. Mi lenne, hogyha csinálnék egy olyat, hogy
kötelek, meg botok. Nem, azt nem lehet összerakni. Ja, de a bot az kellett volna. Hey, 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 gyere vissza, bot. Hey, hey, wait. De na, a nagy köve... Baszki. Na jó van. Hát de most... Jó, megvan a bot. Menni fog ez a játék, én érzem. Egészen jó vagyok benne. Küldarab. Küldarab. Hova lett? Várjál, az oldalára szereltük fel, ugye? Igen. Barkács. És mehetünk tovább. Na, most, hogy mindenünk megvan, ideje lenne valami száraz anyagot találni, hogy tudjak csinálni. Kőláncsát is tudunk mostantól. Te mi vagy te? Nézd! Nézd, hogy elszaladt a vizen! Ja nem, ezek benne vannak úgy, mint én. Megint kezd éjszaka lenni. És még sehol nem tartunk a meledéknek az összeállításával. Hát vizet mibe hozzak? Miből lehetne csinálni vizet? Mondjuk teknős páncélból, nem? Azt tudjuk már, hogy erre kell menni a 100. Ez az a növény? Ez milyen növény? Hát csak kivágnám. De úgy tűnik, hogy nem fog sikerülni. Jó. Bot. Sikerült. Találtam egy pszichotriát, akkor ez volt az a növény, amiről szólt, az a jegyzet, amit találtunk égett lapokkal. Őrült nagy kérdés bennem, hogy most hogy az Istenbe is fogok vajon csinálni tüzet. De tényleg, hogyha nem adja a játék a fészket, akkor... Miért fészkelnének a madarak a földön, ugye? Nézzünk egy kicsit feljebb mindenhol. Meg vegyünk be gombát, jó sokat. Meg gyümölcsöt. Nézd! Papagájnak a teste! Nincs hely a hátizsákban. Állati ürülék. Inkább akarok akit, igen. Ezt be lehet gyűjteni? Madártól. Arra papagáj hús. Nyers. Jó, akkor van húsunk. Együnk gyümölcsöt, akármennyire is ismeretlen az a dolog. Hát, ha valamit segít rajtunk, jó? Ismeretlen gyümölcs, kaja, evés. 6 szénhidrát, 8 somjúság. Együnk még. Jó, de most hogy állunk? Nézzük meg a mancsunkat. Hát elég szarul, mit ne mondjak. Haver, ez nem túl jó. Akkor most oda kellene raknom egy rönköt. De hát a rönköt már elkezdtük ugye bontani innen. Aha, ez volt az. Itt tartottunk. Ez, mintha nem fogná, nem? De így simogatja vele egy kicsit. Hát ez nem igazán fog úgy összejönni. Akkor viszont hogyan fogok rönköt csinálni? Ez egy rönk? Elnézést, ön egy rönk? Nem. Hogyan tudnék fűrést csinálni például? Nehogy már baltával ne tudjam kivágni a fát, tehát ez... Ez nem az a fa, nem. És ezt? Ez menni fog. Kisebb staminákat visszanyerünk. Figyeld azt az állatot ott. Nem jó, elfutott, pedig abban reménykedtem, hogy közel jön. Okay. Mindjárt kidől. Na, és kettő rönköt kell elvinnem. Gondolom, hogy ugyanúgy, mint a... Igen, ugyanúgy, mint a forestben. Kettőt tudok cígölni magammal. Hosszú botot ilyenkor már nem lehet felvenni. Mitől vagyok ilyen rohadt nehéz? Hallod? Ez igen. Lehet, hogy piócák vannak a testemen. Cica. Cica. Hát, jó, előbb-utóbb odaérünk, és akkor meglesznek a tartó oszlopok. Szerintem évfélre végzek. Tudom, hogy lassan kiszáradsz. Ellenőrizz az állapotodat okos órádon. Szerez innivalót. Hát de most beleígyek ebbe a folyóba? Vagy patak, vagy nem tudom mi ez. Olyan szömös vagyok. Már menni alig bírok, hallod? És a leguán előbb odaér, mint én. Az orrszarvúk meg szana szétszaladtak. Az orrszarvúkat vérborítja. Hát... Át tudsz még lépni ezeken? Oké, menni fog.
Megoldod. Szerintem hamarosan gyümölcsöt fogok enni. Lehet, hogy nagyon nehéz ez a kettő rönk, nem? Hát nem. Egy is ugyanolyan rohadt nehéz. Együnk gyümölcsöt sokat. Jól van, Tomi. Jó pihenés neked. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Együnk rengeteg gyümölcsöt. Rejtélyes csiga, nyers, nem? Megromlott ismeretlen gyümölcs? Hát akkor megeszem. Ú, de szar volt. Azt a mindenit. Jaj, ne! Többet ne együnk romlott gyümölcsöt. Ez rossz, rossz dolog volt. Ilyet nem szabad csinálni. Jó, megtanultam. Ez is megromlott, meg az is. Dobd el. Ezek rossz dolgok. A papagájhúst azt megesszük. Na, már is jobban állok, ugye? Hosszú... Az még mindig attól a rossz gyümölcstől van? Oh fuck. Itt ez mi? Ez mi? Ide kirakhatnám a hús száradni? Jaj, mint a forestben, de teljesen, teljesen megegyező módon. Jó. Jó, az a hús az ott fog száradni. Hozzunk azonnal hosszú botokat. Hosszú bot 1. Lián. Hosszú bot 2. Jó, tegyük be. Tudom, hogy szomjas vagy, de... Na jó, ígyunk akkor a rossz vízből. Mielőtt megpurcannál. Istenem, parazitákat kaptunk. Ne. Most meg éhes vagy, most tettél egy csomó gyümölcsöt. Fogyasz zsírban gazdag élelmet. Például dióka. Jó, az van nálam. Együnk diót. Legalábbis eddig volt. Van még nálam dió. Ismeretlen dió. Evés. 15 zsír. Nagyon jó. Rengeteg gombám. Ki ne hány már? Normális vagy? Jaj, Jézusom, ez biztos a víz miatt van. Oh, fuck. Na jó, vágjunk ki még egy fát. Hosszú bot. Nincs több hosszú bot? Srácok, valaki jelentkezzen. Hát, Istenem, pakoljuk be. Mindent pakoljunk be. Ez mi? Ez egy deszka, az nem kell. Ezt biztos, hogy kivágom. Megoldom. Meg tudom csinálni. Mintha lement volna a HP-m, nem? És az alvással meggyógyulok vajon? Ez volt az egy hosszú bot. És hol a többi, haver? Hol vannak a hosszú botjaim? Ismeretlen virág. Nagyon nem van a HP-nk, ez nagyon nem lesz jó, perceken belül meghalunk szerintem. Én tökre elhittem, hogy ha szétvágom ezt a fát, akkor a hosszú botot meg fogom találni. Kicsi bot, abból van rengeteg, de... botok, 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 liánok. A liánt a szedlepes. Első nap meghalnék a vadonban? Dehogy is, most miért mondod? Nézzük, milyen jó haladok. Összedtem minden szart. Ittam a koszos vízből. Építek valamit. Igazából van egy jegyzetfüzetem, amit megnézhetnék ilyen parazitákkal kapcsolatban. Kicsit bot meg madártól, abból lesz a nyilvessző. Kőláncsát is tudunk csinálni. Hosszú bot, kőpenge, kötél. Ismeretlen gomba hatásai. Karcolás, horzsolás, pióca, ételmérgezés, testidővel természetes módon leküzdi, az nagyon jó. De honnan tudjam, hogy melyik növény paraziták megnöveli a makroelemek használatát? Természetes paraziták ellen tulajdonságokkal rendelkező növények fogyasztása, de nem ismerem azokat a növényeket, haver. Álmatlanság, 4 óránál több alvás megszünteti a hatást. Hát, szerintem én most lehet, hogy... Aludnom kellene? De úgy érzem, hogy meghalok. Na jó, feküdjünk le ide aludni, talán még magunkhoz térünk. Lehet, hogy nem. Most felébredek meghalni? Oh shit, meghaltál. Hát azért, jó, ez volt az első próbálkozásunk.
Ennél már csak jobb lehet talán. Játékbetöltés. Ott tartottunk ugye a második napon. Szerintem az jó. Most már tudjuk, hogy mi kell. Hát négyszer hánytál, jó? Hát most, hogyha négyszer halsz, akkor meghalsz. Szomjasok vagyunk. Ez hogy épült ide? Wait. Elnézést. Bocsássatok meg. Ez a másik mentésünk volt. Nem szabad, nem szabad. A múltkor idáig jutottam el, hogy már megépítettem azt a kis menetéket. Ha négyszer halsz meg, akkor kihánysz? Na. Új esélyek, ugye? Most már tudjuk, hogy mit kell csinálni. A kavicsot egyből be kell gyűjteni. Ez lesz a jó. Mindent megoldok. Tiszta a víz? Azt a követ is gyűjtsük be. Mennyire tiszta itt a víz, nem biztonságos. Ja persze, mert benne úszik az angol, de nézd meg micsoda elektromos. Amíg nincsen bot, addig nem lesz. De lesz. De igen, mert barkácsolni tudok. Csak annyi a teendőm, hogy kavicsokat rakok rá, és megcsinálom a kőpengét. Kőpenge kézben van, oké. Ez. Működik. Nya. A rönköt, azt kapásból begyűjtjük. Botok lettek belőle, a hosszú botot is begyűjtöm. Kellene, hogy legyen kis bot is. Hamarosan olyan sok izém lesz felszerelésem, hogy nem igaz. Egyből tudom már, hogy mit kell csinálni. Csak rá kellett egy kicsit érezni, ugye? Na jó, még azt is. Mindent is begyűjtök. Téve lehet Senki nem hall téged. A dzsungelben senki nem hallja a sikolyaidat. Jöhetnek a botok. Hiába próbálsz jelezni. Jó. Tehát, akkor most már tudnánk csinálni. Barkács. Ilyet nem tudok még csinálni? Tehát, hogy nem. Nincsen, hogy barkács, és akkor nem. Tehát ezt minden alkalommal magunktól kell megtennünk, ugye? Tehát a kavicsokat rápakolni, és akkor úgy lesz majd a kőpenge. Jobb, hogyha kettőt csinálok, több mint valószínű, hogy úgyis szükség lesz rá. Liánokat kellene szednem, sokat. Keresünk olyan fát, ami nő, itt van is például. Jó sok kötélre lesz szükségünk. Meg nem lenne szar egy madárfészek sem, ugye? Milyen kár, hogy menteni nem nagyon tudunk sehol. Egészen addig, amíg el nem érünk egy játék olyan pontjához, ahol magától mentene egy menedékben. Vagy nem tudom, lehet, hogy ott is manuálisan kell. Ezen már átszaladtam a múltkor. Hát valami szárazat kell szerezni. Ezek az elszáradt levelek száraznak számítanak? Pengék. Hát én nem tudom, hogy ezzel csinálok-e valamit, de nem úgy tűnik, nem? Szerintem ez nem vágja ki. Mindegy, már tudok csinálni a barkácsban. Ilyet. Most miért rángatom a fejem? Csávó nagyon jól érez, valamit nagyon jól érez. Oké, barkács. Figyeld, hogy nyomja a kezét. Abba hagynád, haver? Haver! Kisebb bugok azért még előfordulhatnak egy Early Access játékban, mint látjuk most a csávó bemutatja, hogy mekkora parti van a dzsungelben. Akár zenei alánfestés is rakhatnék. Hát... ez most nem nagyon jó. Haver, gyere már ki onnan. Engedd el azt a szart. De le tud közben googolni, ez pozitív. Ugrani azt bezzeg nem tud. Ja, beakadtunk ide egy banán levél alá, vagy nem tudom mi az Isten ez. Hogyan tudnám elengedni? Enter. Hopp! Hopp! Oda néz. Mit dobtam el? Kicsi bot. Hát de hova dobtam? Jó, ki tudtunk jönni a bajból, az rendben van, csak mi az, hogy nincs egy hát? Ja, várjál. Hátizsák. Tehát akkor megcsináltuk a pengét és el... Ott van, azaz. Bot, kötél, meg kőpenge. Itt megállunk. És itt barkácsoljuk össze, mert hátha itt működik.
Na, ez mindjárt jobban tetszik. Akkor az első dolog, amit tennem kell, hogy mindenféle szart összeszedek a földről. Meg elkezdünk haladni abba az irányba, ahol az előbb már voltunk. Te mi az Isten vagy? Te mi az... Az egy kis pockány! Na jó, azokat nem bántjuk, mert aranyosak. Csak nagyon hülye hangja van szegénynek. Valószínűleg nekem is néha. Na mindegy. Nézd! Mit? No! Hülye vagy! Kiütés! Vedd fel azt a nagykövet és vigyük el odébb egy kicsit. Engedd el. Tedd le. Kú. Begyűjtjük a kavicsokat. Hát ránk mászott a izé. Láttátok mennyi hangja mászott ránk? Majd lenyilazom őket távolról, aztán szerintem az segíthet. Oké, rengeteg ismeretlen eredetű gombánk valamit mindjárt szét fogok zabálni. Ismeretlen dió. Nem tudom minek van ilyen hangja. De egyáltalán nem hangzik jól. Oké. Okay. Hamarosan szert fogok tenni mindenféle armorra és brutális fegyverre. Akkor a stukkerem lesz itt a dzsungelben, hogy minden izé szaros nyílméreg békát instant fogok... Pusztulj el! Jó. Ez működik. Lázam van. Hát nézzük már át a testünket. Oh shit! Jézusom, ez... Másik kéz! Jó, hál' Istennek az még rendben van. A bal oldalit meg szerintem levághatnám. És a lábunk? Ah! Mit csinálják a kiütésekkel? Jegyzetfüzet. Jó, itt van balra. Láz. Lázat a test idővel természetes módon. Kösz, leküzdi. Kiütések, viszket, irritál, csökkenti a józanságot. Allergiás reakció testidővel természetes módon leküzdi. De mit csináljak veled? Kötszerrel kombinálva allergia ellenes... Aha, értem. Jó, hát akkor mindenféleképpen szert kell tennem egy levélre. Van-e nálam csákány? Igen. Ezt úgy kivágom. Ja, ne nézzünk oda többet, és akkor elmúlik. De figyelj már! Na végre. Nézd, micsoda hatalmas banánlevelek! Nézd, milyen sok lehet belőle nálunk egyszerre. A banánlevéllel hatalmas kötszerekre tehetnénk szert. Az egész testünket bebugyolálhatnánk vele. Ez igaz. Ez nagyszerű. Lián is van. Fagyia is van. Pereg a kaja Angillába. Itt van az a tábor. Ez az. Ez kell nekem. Ha lázat majd leküzdöm, attól nem kell beszarni. Vizsgáld meg a törzsi falut, és ha nem... Ezt ledobhatjuk mindet. Jó, ebből a sok banánlevélből hamarosan össze fogod tudni építeni egy olyan menedéket, ami mindentől megvéd. Nem. Jegyzetfüzet. Kicsi menedékhely. Levélágy. Pálmalevél x10. Pálmalevél x26! Mi? Az nagyon sok amúgy. Forgassuk el. Kőgyűrűt is tudok csinálni. Oké, okay, tehát akkor az első dolgom a rönkfarmolás. Lehetné egy óriási méretű gyűrűszak a tölteléke is. Például azt is lehetne. Mi a helyzet, Artik? Elfáradok. Ne essél rá, menedék! Jó, oké, okay, rönk. Rönk egy, felvesz, rönk kettő, oké. Okay. Ez az. Mehetnek be a hosszú botok. Azt hiszem, hogy erre. Lián, Adina. A kiütéseim egyre szarabb állapotban vannak, több mint valószínű. Nem lehet, hogy... találnék itt olyan növényt, aminek a levelét használva... Ezt tudom, hogy ez mérgező. Ez biztos, hogy megmérgez. Ezt nem pakoljuk magunkra. Együnk gombát, sokat. Fogd meg a banánlevet, vág le egy malacot, húsát tedd bele parázsba, és meg tuti ötlet. Kiderül, mennyire részletes a game. Jó. Jó, majd mindjárt megpróbálok elkapni egy malacot, jó? Esélyes vagyok. Megégett hátizsákba, ott van a térképünk, ezt már elolvastam, igen, Q, oké, mehetünk.
Botra van szükségünk, jó sokra és hosszúakra. Hát, itt felvehetjük ezeket a botokat, de... Nekem hosszú bot kell. Ez mi? Vajon ennek van antiallergén hatása? Kivágom. Hát elfáradok, mire kivágom, haver. Én tudok végezni egy növénnyel. Vagyok olyan erős, ez az ismeretlen növény, ismeretlen virág. Na. Ennek a növénynek a levelét fogom magamra tekerni, mert ez mérgező. Hát ez már nem. Ezt ma már nem tudjuk megcsinálni. Hát ki kéne aludnunk magunkat, nincs energiánk egyszerűen. Nem ettünk semmi szénhidrát, meg zsíros ételt. Nincs nálam semmi, amit használhatnék. Nem, teljesen elfáradtunk itt a nagy... nagy dolgokba, nem tudom miben, de elfáradtam. Alvás. Lassan lépek aludni, holnap kezdődik hosszú hétvégemet, a Mass Effect 2 tette ki. 29 óra alatt kivittem főküldikkel, mellékküldikkel, minimissziókkal, szerelmi szállakkal. Csütörtök este vettem, meg tegnap este végeztem. Az igen. Az jó komoly. Artik, hát gratulálok. Az egy szép végigjátszás lehetett. Ezzel alá fogunk majd rakni tüzet, itt elkezdünk mindent is kivágni. Egy rohadt menedéket nem bírok megépíteni. Az meg tönkre ment. Jó, röngből tudok csinálni... hosszú botot? Nem, csak deszkát meg botot. És a deszkából mi lesz? Semmi. Hát a röng nem nagyon jó, az a nagy helyzet. Tehát nekem nem röng kell. A HP-m nagyon rossz állapotban van. Már a paraziták, már minden is a vérünkben van szerintem. Hosszú botot van. Nem jó. Nem jó, nem jól kezdünk neki ennek a játéknak. Lehet, hogy... Éj! Csak nem az Alexa van itt, szia. Valamit elrontok. Lehet, hogy kezdéskor inkább a kajafarmra kellene átállnom kapásból így, nem? Tehát... Mert hogy így, hogy nem nagyon van mit tennünk, csak kettő darab bió, és hogy nagyon hamar besötétedik, ez nem segít semmit. Itt az ideje, hogy megegyek néhány ismeretlen eredetű gombát. 5 szénhidrát. Egyél még. Jó lesz. Igen, edd meg mindet. Nézz, egyből... Bassz. Halálodok a fertőzés. Pedig már fel volt menve a HP-nk, láttátok? Ilyenkor neki is... Nem tudok beszélni, basszus, bocsánat. Zavarba jöttem, mert itt van Alexa. Ilyenkor... mikor neki... Ígyunk egy kortyot, mert nem megy. Ilyen, mikor nekiesek az egyik kedvenc játékomnak, úgy Isten igazán. Még a párbeszédeket sem nyomogattam el. Az nagyon komoly, gratulálok. Hát srácok! Üdv a dzsungelben újra. Ez csak az overall HP erőteljesebb a fontos. Aha, értem, szóval amelyik színesebb, vagy fehérebb. A szürke az nem számít. Itt, amikor magunkhoz térünk, teljesen tökéletesen jó állapotban vagyunk. Vizsgáljuk meg a kis testeinket. A kezünk nagyon szép, szőr nem borítja. A másik kezünket is nézzük meg. Kicsit anyaegyes, kicsi éres. Lábak. Nagyon jók. Jó. Szuper minden. Kavics. Begyűjt. Olyat barkácsolok mindjárt. Egyből mehet a kőpengel. Ennél jobb nem lehet. Itt eddig volt még egy csomó kavics, de ezek most hirtelen eltűntek. Mi a teendőnk most? Kődarab, azt vedd el. Ha erre mennék, biztos találnék még kavicsot, nem? Például ezt. Nagy kő. Már egy kicsit túl sok a kis-kicsi szó, mi? Hol látod? Begyűjt. Mehet a nagy kő begyűjtése. Nem akarok Liával beszélgetni egyáltalán. Az is jól itt hagyott minket az erdőben.
hosszú bot. Lehet, hogy már most elkezdene, vagy el kellene kezdenem farmolni a hosszú botokat? Tehát, hogy most így felveszem, és viszem magammal. Ezt tedd le ide? Addig a kicsi botot, meg az ilyesmit vegyük fel. Azt a kettőt pedig vegyük fel, úgy. Nice. Induljunk el egy magaslati pontra. Bár fogalmam sincs, hogy hova kellene igazság szerint elsőnek letáboroznunk. Tedd le. Szedjük fel a liánokat. Kajánk az még mindig nincs. Bár egy kicsit nem is bánom, tekintve, hogy már mindenféle fertőzést és minden szart elkaptam az itteni ételektől. Ugye a helyi kulináris csodák, specialitások és egyebek. Szerintem ez kapásból, most kinyírom itt. Itt lent piszkos víz volt, igen, igen. Oké, rossz felé dől a fa. Hát a kit sem érdekel, ugye? Jézusom, minden visszahullott rám. Aha, itt ilyen rönkök is vannak. Keressük meg, hogy hova raktuk le a másik kettőt, jó? Milyen kár, hogy nem jelzi a map. Nem itt volt az előbb? Nem itt dobta el? De. Jó, van nálunk három hosszú bot. Ugye nekünk 6 darab kell? Hát, ezek a botok nem nagyon érdekelnek. Nem találtam kaját viszont. Lehet, hogy botból, meg ilyen madártólból csinálhatnék például nyilakat. Na de ilyet hogy csinálok? Arról nem szólt semmi, hogy hogy kell. Tehát azt így igazából elfelejthetjük egyelőre szerintem. Itt kéne lenni a diónak, nem? Egy másik univerzumban, igen, persze. Hát azt a követ most békén hagyjuk. Esküszöm, hogy az előbb itt találtam diót, de most nincs. A diókkal tök jó járnánk, így szénhidrát meg zsírok szintjén, nem? Ez mi? Ó, egy papagájnak a teste! Tedd le ezt! Begyűjtjük. Nagyon jó, rengeteg madártólat kaptam. Nyilvesszőt már tudunk csinálni. Azt hiszem, hogyha itt felmennék, akkor nagyjából közel kerülhetnék ahhoz a ponthoz, ahol az előbb elhunytam, nem? Kétszer is átmentünk a vizeken. Ez mi ez a hely? Jaj, ne, ez a vaddisznók földje. Na, amúgy szerintem orszarvúak. Erre kellett menni oda. Igen, igen, ott is van, nagyon jó. Hát de most önmagában nyilvessző semmit nem ér, hogyha nincs mellé egy nyilad, ugye? Tehát... Ezt dobjuk le ide. Felveszik a térképet. Oposszumok? Én nem hiszem. Rönk, 2 darab. Ide készítette már nekünk a játék, mert látták, hogy ennek a srácok ez így nem fog menni. Aha. Oké, ide fogjuk megrakni a kis sámán bigyónkat. Megoldom, megoldom! Csinálhattam volna olyan, tudjátok mit. De minek csináljuk, hogyha úgyis tönkre megy? Na, kavics, barkács, barkács, összerak. Jó, ezt barkácsoljuk, oké. Mehet fel egy olyan, meg egy kötél. Oké, megvan a kőcsákány. Mindjárt kivágjuk a fát. Kőcsákánnyal sokkal jobb az élet. Megint van 2 rönkünk. Hosszú bot. Hosszú bot. Tehát 2 darab hosszú botot nyerünk egy ilyenből. Tehát az nem túl sok azért. Tehát most az azt jelenti, hogy még egy valamit ki kell majd vágnom, ugye? Meg rengeteg pálmalevélre van szükségem. Azt vajon hol tudnék farmolni? Oda néz, egy igazi dió. Wow. Itt van még egy. Mit, te szemétláda, gyere vissza! Megöllek a húsodért. Láttátok, hogy ott volt az arcomban? Na jó. Rönkök is jöhetnek. Később még jól jöhet valamire. Tök jó lenne tüzet rakni, de nem találok száraz anyagot. Itt van rengeteg banánlevél. De nekem pálmalevél. A csontkés az nagyon jó. Kicsi bot. Ezt nem lehet szétverni? Nem. Az előre ide rakott építmények itt maradnak. Hosszú bot.
Nagyon jó! Tehát, hogyha most azt mondom, hogy menedéket szeretnék csinálni. Mondjuk egy ilyet, mondjuk pontosan ide. Akkor a rönkökből és mindenféle jóságból. Hopp, egy kicsit ránéztem az órára, elnézést. Hát meg kellett nézni, hogy meddig nyomjuk ma ezt a játékot. Kettő rönk belemegy, jöhetnek a botok. Ez azért már kicsit így menőbb, hogy ilyen sok hosszú botom van, nem? Tehát egyből jobban működik az építkezés. Egy nagy gond van, hogy egyetlen rohadt pálma levelem nincsen. Na! Mi? És ilyen 9 kötél kell bele? Hát haver. Akkor farmoljuk a liánt. Az tök menő, hogy bejönnek ide ezek a kis erdei állatok, nem? Nagyon furcsa hangjuk van. Lehet, hogy éjjel álmomban meg fognak lepni majd valamilyen furcsa szögből, de... bevállaljuk, jó? Ez itt egy jó helynek tűnik. Mondjuk elég költséges összepakolni ezt a kis menedékházat. Tehát még az is lehet, hogy megbánom. Liánt farmolunk, kell még bele 7 darab. Most van nálam 4. 6. Azok megrágnak éjszaka, vagy meghágnak még, ez majd még kiderül. Ott a 7 kötél. A 8. A 9. Nézd! Egy nagyon furcsa, ismeretlen gomba. Nincs itt dió? Elnézést, nincs itt dió a környéken? Hát nincs itt semmi. Viszont ezeket a pálma leveleket, itt van egy, 2. Jó, nem felejtjük el, hogy ebben az irányban 2-t is találtunk. Ezeket farmolnunk kell, itt van a 3. Talán most mentem át egy 4. Valami kígyó volt ott, hallottátok, hogy mekkora ciceget? De most követ? Tehát ezek ilyen gyilkos lények, amik rámennek arra, hogy megöljenek, vagy inkább úgy érzik, hogy nem tudom, elmúlt a veszély, és akkor békén hagynak. Másszál rá? Rak bele? Rakd már bele! Édes Istenem! Ki tudok jönni ki? Na! Pálma levél 26! Szegény, hogy elfáradt! Szerintem ez most sikerülni fog. Csak rá kéne jönni, hogy mivel lehet ezt a növényt elvagdosni, nem? Kígyókkal óvatosan? Oké. Okay. Gondoltam egyébként, tehát nem mondtál ezzel újdonságot feltétlen. Szétverem a pálmát, szíjjel. Pálmalevél? Banánlevél? Az vajon jó lesz ahhoz? Tehát, hogy működőképes dolog? 6 darab lehet nálam. Nem jó. Akkor nekem olyan kell, ami ott fent van, de azt hogy szedem le? Építs egy létrát, frankón. A banánlevél nem nagyon jó, de mondjuk lehet, hogy azon majd tudok aludni. Várj csak, van nálam valami hús, nem? Amit rárakhatnék erre. Úgy is van. Együnk ismeretlen diókat, 15 zsír tartalmaz. Teljesen jól állok, ismeretlen gomba. A romlásáig még egy nap van hátra. Kis botot azért csak felvenném. Ezek itt mik? Banánlevelek, meg leguánok. Jó, ezeket miért nem szedhetem szét? Tehát, hogy itt van egy ház, amin vannak pálmalevelek, ugye? Ez mind banán. Mind, ez mi? Na, ez mi az Isten? Kocos lettem, fasza. Kicsi levélkupac. Kicsi levélkupac, és ennyi? Ismeretlen gumó. Aha. Szerintem azt megfőzöm mindjárt. Milyen kár, hogy tüzet rakni még mindig nem tudok, ugye? Madárfészek nélkül nem lesz tűz. Hol lehet madárfészket farmolni? Nyilván fent a fákakon. Ott lakik a majom is. Ez miféle eredetű? Oda néz. Hallottátok, hogy miért zümbögött itt valami? Ez mi? Gomba? Nem, lárva. De milyen nagy. Azt úgy megesszük, hogy nem igaz. Meg sem fogom sütni. Tele van zsírral, meg szénhidráttal. Ismeretlen gombákat mindet felveszem. A sárga színű pisilés ellen jó. Ezek olyan levelek, amik nekem jók lennének vajon? Jó, beszélgessünk már. Can anyone hear me?
Na, hát nem tudom, hogy ezt mennyire tudom szétvágni. Szia, Artik, jó éjszakát. Brazil vándorpók! A testét elvettem, ketrec csapda. Aktivál. Fuck. Ó, na hát. Ez tiszta jó. Áááá! Mi volt ez? Egy vándorpók. Te rohadék! No! Nyisd ki a testét! Nehogy megedd! Elvesz! No! Megcsípette, puk, most hova az Istenbe menjek! Itt nincsen kórház a környéken, se egy rohadt gyógyszertár. Brazil vándorpók, vágod? Amikor ilyen szépen állok, hogy szerezek pálmalevelet? Van még esélyem? Passz neked, egy pókol meg! Jaj, Jesus! Szedd szét! Gyorsan! Kicsi levélkupac. Nem, ezekből a növényekből nem pálma levél lesz. De ez nekem úgy tűnik, mintha ebből az lenne. Kicsit elfáradtunk, semmi baj. Pálma levél! Pálma levél! Nagyon sok! Oda néz! Ez nagyon jó. Igen, vedd fel mindet. Az összeset is. Oké, rakjuk fel. Ebből kell 26 darab, de hát az nagyon sok. Mindegy. Ráhelyezzük. Már ennyink van. Hol szedtem szét? Ott borulnak lefelé. Azt a banánlevelet dobd el. Most mondom. Száraz levél, pálma levél. A száraz levélből biztos, hogy tudnék csiholni tüzet. Tedd el a... Na jó, várjál. Wow. Akkor már mindjárt meg lesz a kis tűzünk, ugye? Száraz levél. Erre miért nem gondoltam? Hol van? Most egy kicsit esik az eső, de a száraz levél attól még száraz. Azaz. Fogok olyat csiholni mindjárt. Na, egy kicsit tüzet szeretnék rakni ide. Ide bevonulok. Hát, a bot már a helyén van legalább. Na, jegyzet, füzet, tűz. Kicsi tűz. Telerakjuk a botokkal. Na, hagyd békén azt. Hagyd békén. Nincsen több kicsi bot nálam. No, ezen múlik minden. Bot. Azt begyűjtöd, akkor lesz kicsi bot, ugye? Jó, megvan minden. Milyen furcsa foszfereszkáló gombák voltak ott, nézd. Hát azért ezeket is csak megsütném. Azt amennyi. Tök jól néznek ki, hogyha foszfereszkál. Biztos azért foszfereszkál, hogy ráhívják a... Nem tudom, emlősök figyelmét, hogy megegyék. Használj eszközt. Jó, jegyzet, füzet. Hogy is kellett azt meggyújtani? Fákja, csontkés. Csontkötél. Jó, hát csontot nem valószínű, hogy szerzünk egy ideig. Nyilvessző, kőcsákány, ismeretlen gombák. Vizsgáld meg a törzsi falut, szerez segítséget. Szevasz Goremkoma, mi a helyzet? Üdvözöllek. Hát a tűzhöz nekem ilyen kis szárító, hagyjad már. Kicsi menedékhely, levélágy, kunyhó menedékhely, kicsi bambusz menedékhely. Állvány a kicsi botoknak. Ez full forest az egész. Ültetődoboz is van. Mondom én, hogy forest. Hogy lehetne olyat csinálni? Aha, mindjárt kidőlök és mindjárt meghalok. De én még nagyon szeretném gyorsan begyújtani ezt. Hogy kellett megcsinálni a barkácsban? Fúj, ez a rohadt brazil vándorpók, az... Az volt az. Együk meg a lárvákat. Ó, Jézusom, egyre szarabbul vagy, mindjárt ki fogok dőlni. Igen, bot, bassza meg. Ez olyan, mint a Forest Gorem, csak kicsit durvább. Elájultam. Amikor felkelek, nagyon szarul szarápotba lesz a HP-m. Szomjas is vagyok, meg ilyes is. Minden bajom is van. Parázs szükséges. De nem lehetne, hogy esetleg... Megint pihennünk kell? Hogyan tudok olyat csinálni, hogy... Ó, nézd, elmúlt a fertőzés. Már jobban vagyok, a pók mégse ölt meg, hál' Istennek.
Fú, de nagy mák ez. Na, szóval azt akartam ugye, hogy tüzet rakjunk, de nem igazán látok olyat itt sehol, hogy ilyen kis tűzizé csiholó eszköz. Gorem, maradjunk annyiban, hogy ott az állatok nem igazán lettek meg. Most az előbb megmart egy pók, és majdnem elhaláloztam. Kicsit durvább szintű forest. Nem tudom. Nem tudom, hogy hol van a tűz. Kicsi tűz, bot, izé, minden. Térkép, alvás, vizsgáljuk meg a karjainkat. Jézus Isten! Hülye vagy! Mindenféle szar kiütés jelent meg a testemen. Itt mindenki gonosz. Nem tudom, egyébként Gorán, most kezdtük a játékot. Egy órája, másfél? Fogalmam nincs. Azt kiátalakulok pókemberré. De van nálam nyers hús, meg minden izé, tök frankó dolgok, csak nem tudom, hogy hogy lehetne csinálni olyan eszközt, tudjátok. Mindig ezt a rengeteg botot azért csak felvenném. Meg még nincs befejezve a kis menedékhelyem se. Barkács. Bot és bot. Abból nem jön össze, pedig tudom, hogy kettő bot kell hozzá. Igen, igen, van Prime-on, miért? Hogyha így rakok egy kődarabot, akkor mi lesz, vagy így? Semmi? Jó. Hát nem tudok rájönni, hogy mivel csiholhatnék. Álmatlanságban szenvedünk. Nem tudom. Megmondom őszintén, srácok, nem megy. Nem találom, hogy merre van a csiholó eszköz a játékban. Pedig ez egy annyira magától értetődő, egyszerű kis dolog, hogy rohadt idegesítő láz. Bebál egy üdvözöllek itt nálunk a vészkorúsban. Köszönöm a követést. Ne felejtsd el a jelmondatunkat, hogyha nagy szarba kerülnél, csak énekelj hangosan. Fákja, kőpenge, kőfejsz, tűzszerszám! Bot vagy deszka, kicsi bot. Miért nem csinálhatom meg? Bot vagy deszka, kicsi bot. Begyűjtjük a Nem, dobd el a rönköt. Begyűjtjük a rönköt. Nagyon-nagyon-nagyon fáradtak vagyunk, de senkit nem érdekel. Bot és deszka. Jó, akkor deszkából tudok csinálni olyat? C. Jegyzetfüzet. Tűzszerszám. És ha ide kattint, azt nem engedi. Bot vagy deszka, kicsi bot? Barkács. Hova raktuk a deszkát? Nem lehet egyszerűen kiválasztani, hogy mit szeretnék ebből csinálni? Nincs olyan, hogy helyezz egy további tárgyat. Jó, akkor rakjunk rá egy botot. Kicsi botot. Tűzszerszám. Jó, oké, működik. Most a tűzszerszámot lerakjuk a tűzre. Sikerülni fog? Meg tudom csinálni? Értem, bárhová lerakhatom. Használjuk. Oké, menni fog. Menni fog. Most fogjuk a... Most mi történik? Most nem tudok csinálni semmit. Beakadtunk megint. C betű, I betű, space, escape. Jó, az escape-el felálltunk. És most hova lehet a tűzszerszámom? Álljunk be ide. Itt fogok tüzet. Függőágy! Egy kicsit aludjunk, jó? Aztán olyan éhes leszek, amikor felébredek, hogy nem igaz. A HP-n megy lefelé. Szevasz, VNK, mi a helyzet? Ha minden igaz, kicsi és nagy bot kell. Köszönöm szépen a tippet, közben pont hogy sikerült rájönnöm nekem is teljesen véletlenül. Na, itt most minden egy kicsit nyálkás, kicsit sáros, de belefér. Hátizsák. Lehelyez. Fogd meg a száraz levelet. Az melyik?
Ezek a rohadt pókok, te Jézusom, ismeretlen gumó. Azt úgy megfőzöm. Száraz levél. Használ. A hátizsákodból húzd rá. De nem tudom kinyitni a hátizsákot. Haver. Hogy nyissam meg a hátizsákot, hogyha nem engedi? Kukac! A józanságomat leveszi. Milyen kukac? Semmit nem tudok itt művelni ezzel. Abszolút. Nem megy. Tehát ne... Hogy? Tehát lerakod a földre? Hát ennek a játéknak azért tényleg meg kellem tanulni, hogy hogyan kezeld. Most ott hagytam? Eltűnt. Jó, leszarjuk. Akkor csináljunk egy másikat inkább. Barkács. Csináljunk nagy botot, vagyis hogy csináljunk botot, meg kicsi botot, jó? Tűszerszám, oké. Okay. Amint az... Aha, most meg megjelent megint. Ezt most használjuk. És most nyitva maradt a backpack. Hát, zseniális. Oké, okay, működhet a dolog. Hál' Istennek! Ott van már a tűzgyújtás képességünk. Plusz egyes lett, meggyújt. Nice! Na végre! Fogjuk azt a rohadt nagy gumót, ami nálunk van, és azonnal süssük szét. Vagy nem tudom. Ez most így működik? Ez most így sül? Egyébként hogy néz ez ki? Lehet, hogy valami rohadt nagy pókpete. Érted, hogy akkora pók szülte, az mint egy fél disznó. Már elnézést, bocsánat, nem akarok itt káromkodni. De hát ez... Mi az Isten szül ekkorát? Inkább lehet, hogy... Le kéne vennem róla, nem? Oké, oké, oké. Van nekünk ilyen pókunk, azt süssük meg. Igen, süllyel csak, nagyon jó lesz. És van még hús is nálunk. A hús is rárakjuk. Megromlott hús. Aj, ne. Jó, tudom, hogy nem voltam túl gyors, de azért működött volna. Na jó. Ide is kell rakni kicsit üzet majd ez alá. Meg kell mindenféle gombát, meg minden szar találnom. Piócák vannak a testemen. Há! Az már a bőröm alatt van. Hol vagytok, szemétládák? Nem látok semmit. A másik lábamon lesz. Ott vannak. Menjél le! Szomjas is vagyok, mint a vadállat. Ebben hogy nem gyűlik össze a víz? Én úgy látom, hogy ott van benne a víz. What? What? Oh ne, a sanity-m nagyon lent van, elkezdtem halúzni mindenfélét. Az para. Jó, a pókokat közben elkezdtük sütni, az már azért valami. Tehát már... Lényegében majdhogy nem megöltek, de... De azért mégsem. Ide gyűjtjük a banánleveleket. Ebből majd csinálunk valami fekhelyet később. Ez remélhetőleg működhet úgy, mint egy... pálma levélraktár. Division Öztél? Na és hogy ment? Oké, okay, nyílméreg béka is van. Ja, hogyha elveszed, akkor az úgy nem működik? Hogyha hozzányúlsz, akkor az baj. Shit. Jó, szedjük szét. Az bajos. Mi? Te ki az Isten vagy? Megöllek! Nem. Jó, megöltek. Azt hiszem meghaltam. Döfés. De nem is voltak ott, csak halusztam. Azt, amit behalúzol, az nem tud ledöfni. Ez kizár dolog. Hát a forrázban egy kicsit egyszerűbb volt. A fight része. Úgy vettem észre, itt most jobban fel vannak szerelve az enemik. Hát nem jutottam túl sokáig első neki futásra a játék első 2 órájában. Ja, egy kicsit szerintem a Forezben egyszerűbb volt küzdeni. Viszont... Attól még folytathatjuk a játékot. Csak nem ezzel. Yep.
Na hát ez lett volna akkor a Green Hell-nek az első epizódja. A következő játék, amit játszunk, mivel már ezt így tegnap, meg tegnap előtt már behintettem nektek, hogy dézgonozni fogunk éjféltől 2 óráig, hogy haladjunk abban a játékban is, és úgyis valaki, vagyis hogy hát legtöbben gondolom már el fogtok aludni. Nem tudsz csírelni? Na de szomorú. Szevasz, Matyi a király, üdvözöllek. Azért szerintem nem volt rossz. Éltem egy napot. Mennyire durva hangjaik vannak már, nem? Zseniális. Hát most ráéreztünk egy kicsit azért rendesen. Tök jól kezdtük el a játékot, és szerintem ott rontottuk el, amikor a pókot össze akartam szedni a csapdából, és nem sikerült... Hát hogy mondjam? Tehát amikor egy pókra, meg egy nyílméreg békára az van kirakva, hogy elvesz, akkor én automatikusan arra gondolok, hogy azért veszed el, mert meghalt. Tehát, hogy így élő állatot csak nem teszel be a backpackedbe. Hát nem, ebben a játékban ez úgy működik, hogy te nyugodt szívvel hozzányúlsz minden szarhoz. Amúgy tényleg egy zseniális játék, tényleg nagyon-nagyon frankú. Nagyon tetszik, és nagyon nehéz. És ahogy sikerül majd megtanulni egy kicsit, hogy hogyan is éljünk túl, onnantól kezdve a sztoria, meg minden, szerintem zseniális lesz. Kell 10 bit? Matyi, hát én nem tudok neked adni, ne haragudj. Jól van. Ez lett volna a Forest, nem? De már majdnem. A Green Hell-nek az első epizódja. Találkozzunk ezzel a játékkal szerintem legközelebb holnap újra. Most pedig váltunk egy rövid szünetet követően, szerintem egy 5 percet kérek, amíg a PS-t beüzemelem, és megyünk tovább a sztoriban, a Days Gone-nak a sztoriában. Képzeljétek el, hogy tegnap a szektásokat már majdhogy nem sikerült el... elintéznünk, jó? Mondjuk így. Forrest, neked az egyik kedvenc? Hát szerintem, nem tudom. Egyik legjobb játék volt szerintem is, amit streamen sikerült. Imádtam egyszerűen. Zombi henterős alvás, igen, erre számítsatok. Be right back screen. Switch to be right back screen. Na, hozzam a kontrollert, aztán közben összerakom itt a dolgokat, jó? Egy másodperc. A Forrest elég streamelhető játék? Abszolút annak tartom, igen. Meg tök jó volt, hogy mondtátok, hogy mit crafteljek mivel. Sztoriban nem volt erős, ez mondjuk egyértelmű. De ki nem szarja, de attól még jó játék volt. Egy pillanat.